Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. A Klassz FM-en. Nézzük csak, mik vannak itt. Piros, kék, zöld. Most mi nyomjuk? Most a zöldet próbált ki, azt még a héten nem nyomjuk. Nem lesz belőle baj, megnézzük, mit csinál. Jó reggelt mindenkinek, 6 óra múlt 16 perccel. Itt vagyunk a pénteki utolsó adásnapunkon. Hey, ez az! Péntek van? Jól mondtam? Igen, remélem. Péntek van. Azt elszontyolod neki, azt mondod, hogy szerda. Hát, az visszaugrás lenne az időben. Igen, az nagy visszaugrás lenne. Bemorcosodnék. Igen. Na, gyerekek, a konkurencia nem örült a... Nem örültek. Na hát. Nem értékelték annyira, mint amennyire mi értékeltük ezt a dolgot. Nem. Megkapták, ott volt ma reggel a Trafipax. Igen? Ott volt egy kis morgolódás, igen. Te mondta, szegény. Belefutott? Tessék? Belefutott? Nem, mindig kicsit megkeseredett István Dani mondta, hogy hát az olyan nagyok, hogy moszerolják, hogy emberek is leteszik egymás elé, milyen ország, és nem akarok ilyen országban. Nyilván én rájöttem, hogy Dani, ne legyél annyira megkeseredve. Nem lehetett egyre félzős a hangja. Dani, tudd már, mi az a humor? Tehát, hogy ne legyél ennyire megkeseredve. Igen, ne, aki elviekben a humorból él. De ne azért ennyire, Dani, ne legyél már ennyire lány. Értse már a viccet. Egyébként meg nem kell gyorsan menni, nem? De bocs, jó fej van, Balázsék lerakták, igen, rá akartam írni, hogy igen, mi voltunk azok mi voltunk azok, aztán megbeszéltük, ki futott bele, ki nem futott bele, egymást hívták, riadólánc, hogy vigyázz, trafi. Tehát ott volt a rendőrség, gyerekek. Úgyhogy le a kalappal, egyébként, előttük, és tényleg lerakták. Mind a két kitúzott célünk ott volt tegnap, ugye a Teve utca most pedig, ez nagyon rendes, korrektek. Kicsi ajándék, de nem szabad elfelejteni, gyerekek, hogy azért ebben az országban még tudni kell nevetni. Így de tényleg, van, így ne van. Felejtsük már el, hogy azért mi a humor, miről szólnak a reggeli műsorok. Attól, hogy egy kicsit besavanyodtál, betrotyosodtál, betatásodtál, Dani, még szeretünk téged. Mi csípünk, és kellemes emlékeink vannak a régi Daniról, akinek még volt humorérzéke. Dani arra húzta föl, hogy az egymást mószerolják az emberek. Aha. És ez milyen ország, és még egy ilyen akció, mert hogy akkor itt még most ez plusz az, hogy közben. Egyébként meg nyilván nem feltétlen szerintem ez, mert ha téged valójában való idegesít, hogy gyorsan mennek, és naponta kétszer majdnem elütnek meg, elütik a gyerekedet, akkor oda te most lerakhattál egyet. Tehát ez nem feltétlen csak arról szólt, hogy akkor most ez egy ilyen vamzerkodós ország, és akkor most itt nyomjuk fel a jósat a szomszédból, hanem hogy úgy tényleg. Hát nyilván, ha humorból te meg közel lerakadsz egyet, azt szerintem jó. Én bocsánat, mi nem is azért tetettük le, mert ők ott vannak, hanem Ponyicki Anna kolléganő mondta, hogy egyébként abban az utcában szoktak száguldozni. Nem? Hát, ugye? Ennyi volt. Ezért is, meg azért is. Igen. Na jó, hát ezért is, meg azért is. Kíváncsi lennék egyébként, hányan szaladtak bele tegnap így összesen. De arról nem kapunk összesítést, hogy a lakosság által kijelölt célok jobban működtek, mint a rendőrség által megjelölt közlekedési csomópontok, országutak, autópályák. Tehát, hogy körülbelül biztos, hogy lesz egy összefoglaló, de még ez ma reggel 6-ig tartott. Most ez negyed, ma ért véget, igen. 20 percet ért véget a dolog. Nyilván ma összeadják az adatokat, és akkor lesz majd valami tájékoztatás, hogy hányan futottak bele, nem? Igen, de én megmondom nektek őszintén, hogy én nem emlékszem olyan rendőrségi akcióra, aminek a végkövetkeztetése az lett volna, hogy sikertelenül zárult a rendőrség, tehát sikeresen fog ez is zárulni. Az jó, ez jó. Ez egyébként összességében ez egy jó húzás volt. Szerintem ez jó húzás volt. Tehát a rendőrség és a lakosság között mindig van egy ilyen macska-egérjáték, nem? Utálak, nem szeretlek. Szeretlek, nem szeretlek, de inkább nem szeretlek. Igen, rohadt rendőr, rohadt, mert tudod az egész, és ez az eldönthetett, de ez így valahogy egy kicsit közelebb hozta ezt az egészet. Nem mondom, hogy ettől megszerették a rendőrséget, bár egyébként amellett, hogy mérnek bennünket, már szükség van rájuk, meg jó, hogy vannak, szerintem. A mérés az nem túl szimpatikus, de hát azt ki szereti, ugye? Tehát, hogy nem biztos, hogy mindig tudsz 50-en menni. De ez jó volt tegnap, hogy egy kicsit így dönthettél arról, hogy hol mérjenek. Tudhatnál, mindenki meg tudtad nézni a listát, tehát, hogyha tudtad, volt egy saját trafit. Így van. És egy volt napig. Igen, egy saját trafit. Volt egy saját trafit tulajdonképpen egy napig, igen. A lóvét kellene, hogy odaadják. Te azt miért nem úgy csinálják, hogy a lóvét adják? Igen. Nem az ötletlóvét, hanem az a hatos számú kamerából a azok között osszák szét, akik azt a helyszínt megjelölték. Egy napig öné a trafi, és a öné a befolyt összeg. Hiszen önnek köszönhetjük, hogy ennyi gyors hajtót fotoztunk, hiszen ön tetett. Ez a most jössz ezzel, érted? Akkor jobbat is válthatunk, vagy választhatunk volna ehelyett a Gömb utca, Teve utca sarok. Hát igen. Valami aktívabbak? Hát nem. Szerintem senkit nem fotóztak le. Ez most jutott eszembe, hogy az akkor a lóvé is. Azé, aki letetette.
Ha olyan helyre tetetted, ahol nem volt gyorshajtó. Tényleg. Akkor rossz helyre. Hát vagy minimum 50-50, érted? Ha hozzák a technikát, mi hoztuk az ötlet. A még a 50-50 is korrekt egyébként, mert övék a technika, így van. Tehát nem minden, ami ilyen. Ha jó helyre tetetted, éles voltál, ügyes voltál, sokan mennek gyorsan. A fele lóvét mutatjuk, neked adj meg egy maximum számot. Nem? Nincs annál szem, mint hogy a szomszédot lefutózzák, és az ő lóvéját még meg is kapod. Hát gyönyörű. Hát az gyönyörű. Hát az gyönyörű. Oké, hogy legszebb öröm. Kár öröm, de hát hogyha még csengetnek is mellé, nem? Igen. Ja, gyerekek, annyi mindenről akarok beszélni. Mi volt ez a hadövéj, gyerekek? Hát ez hogy került végre? Nem ugye ottyin, klutyun, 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 dal, ami igazi klasszikus. Senkinek, hanem egy jó hadövéj, vagy mit? Ez jó. Én még inkább azt mondom, hogy 100 hadövéj, mert erre ez 6000 embernek van érvénye. Az a baj, hogy két slágere van, tehát hogy 100-at nem tudnak felsorakoztatni. Figyelj, ha lehet egy, lapoz bele egy kicsit, csak most így mondok egy, elmondom, hogy miért mondom, hogy inkább hadövéj, de nem bántom a zenéket, egyáltalán nem erről van szó. Tehát Midnight Oil. Aha. Vagy egy hadövéj, akkor azért Head away, mert arra nekem van egy élményem, egy Balaton, egy nyár, egy stég, egy bár. De a Midnight Oil-ra lehet, hogy a mostani 16 éveseknek van, nem tudom. Ez egy nagyon régi zenekar. Ja, ez még régebbi, mint Head away. Akkor a Cobra Starship featuring Szabi. Cobra Starship featuring Szabira smároltatok a balatoni lugasban? Nem hiszem. Midnight Oil-ra sem, viszont a Midnight Oil legalább egy minőségi zene. Jó, akkor a Cobra Starship-et mondom. Cobra Starship. Lesz egy csomó jó zenénk egyébként. Hát a kobrára smároltak, de... A kobrára igen. A kobrára igen. Megfejtetted a sorsjegyet? Hallgattam az ismétlésünket, hogy hogy rakhatják bele oda a közjegyzőt? Marika? Ne, hát láttam nem? Egyébként, hogy a hallgatók írták egy nagyon sokan, hogy na. Az ő településükön, meg az ő utcájukban, meg az ő házsorukban, meg a mit tudom én, a folyosójukon volt nyertes. És hát el is mentem, azt vettem is. Tehát, hogy és? Természetesen érted, én továbbra is szkeptikus vagyok, de ettől függetlenül veszek. Gondolkoztam. Jó, és nyertél? De hogy nyertem, majd bejöttem volna. Így gondolkoztam egyébként, hogy miért érdekük belerakni, és szerintem ez ugyanolyan, mint az ötös pont, ezen filóztam reggel, hogy nincs jobb reklám, mint hogy valaki elmondja, hogy nyertem. Tehát, de nem állnak ki vele, érted? Tehát a lakókörnyezetében mondja el, mondja a szomszédnak, barátnak. Igen, hogy országos szinten még sosem láttál egy olyat, hogy igen, én nyertem meg, amit én milyen kaparós 25 millióját. Elviekben a nyertest, azt, hogy a nyertest ott abban a lottozóban húzták ki, vagy ott vásárolta inkább így a sorsjegyét, azt kiírják. Aha. De hogy nincsen egy ilyen országos bejelentés, mint mondjuk az USA-ban, hogy akkor a tévében szerepel az illető, aki megnyerte a nem tudom milyen. Ha mit itt kérte, bevisz a lottozóba, és van kint egy papír, hogy 2012. januári második hetében. Ott volt egy kifizetés, amit tudom én, a 10 millió, 5 millió, 25 millió, akármi. Na mindegy, igen, csak úgy lehet, hogy ha viszont tudod, akkor jó reklám, de tényleg szűk környezetben jó reklám, hogy most megnyerte a Ranka 25 milliót, senkinek nem mondja, ráül, berakja a párna cihába, és aztán vége a dolognak. Jött egy nagyon helyes, most rá kéne csörögni, mert ez, ha ez igaz, akkor ez nagyon jó. Megjelöltem az utcánkat, majd belefutottam a trafiba. Oh. Ne, hát ezt azért kérdezem. Elfelejtett. Hogy ez valóban így van-e? Az lehet valaki ennyire? Uh-huh. Hogy... Hát legalább a pénzed felét visszakapnád, akkor, hogyha az a kezdeményezés, amit felvettettél, hát... működne. Hetekkel ezelőtt megírtad az e-mailt, hogy itt és szeretném, elfelejtett. És aztán... Én, azért az nagyon-nagyon-nagyon hát baleknak kell lenni. Az. Nem? Ah, nagyon. Megjelöltem, tegyék le a Lilium utcában, mondjuk. A hívott mobiltelefon kapcsolásáig kis türelmét kérjük. Köszönjük szépen, türelmesek vagy. Vagyunk. Helyes vagy. Hogy hívnak? Van pasi. Megkérdezzük, ez nagyon jó. Tehát ez... Oh yeah. Oh yeah. Hello, jó reggel, Balázs, ciao. Feri, Jani, hello. Hello, ez igaz, amit írtál nekünk SMS-t? Hello. De ahogy is, hogy poénból írtam. Jaj, te kis hugazsák, helyet cseréletnél is tárgyalva. Nem lehet mosolytra az izé írni vele. Ja, nem lehet a telefonnal a smiley jelet írni, jó? Mert nem volt ott a smiley, mondom, lehet, hogy valaki tényleg ezt megcsinált. Ja, ezzel még nem lehet, tudod, ez téges telefon régi. De... vicces lett volna, amúgy így elgondolkoztam rajta, hogy mekkora lenne. Igen. Merre laksz egyébként, hogy hova tetetted volna? Tatabányán, de most Pesten vagyok, fönn dolgozok, tojásszállítok. Óvatosan akkor. Nem, az SMS-ed alapján ez komolynak tűnt, hogy megjelölted, leraktad, majd szépen. Jó, hát nem tudtam most, ne arra gudj. Dehogy is, nem, örülünk, hogy beszéltünk, ne viccelj, nem gond. Én jó, jó munkát neked, vigyázz magadra. Minden jót, szevasztok. Hello. De kár. Már nem az, hogy nem futott bele szegény, hanem, hogy nem... Nem igaz a sztori. Igen. Ha gyerekek, milyen idő volt tegnap? Gyönyörű, hát, szép volt, és hát ugye megdőlt a meleg rekord, és hát ez... 28.
Ez egy olyan dolog, aminek egyfelől örülni lehet, másrészt, hogyha mondjuk ez tendencia lesz a nyárra. Na most, hogy tudunk ebben is találni valami rosszat, hogy ilyen idő volt? Hát ez, tudunk még most ebben is valami rosszat? Hát jó volt egyrészről, de... Na most a 22-23-ra is ki lehetett volna egyezni, szerintem az is jó idő lett volna, de ez... És ezt a 8-at, ami a 22-re rájött, vagy 6-ot, azt áttennénk holnapra, mi? Pölö. De jó lenne tényleg, csak hát ez nem így működik. Nagyon jó volt. Na, én bringáztam egész nap, én reggel már bringával jöttem be. Ugye, hogy kint voltam trafipaxozni, és utána nem mertem elindulni kocsival, mondom, biciklivel bejövök, de figyelj, rövid szoknyák, gyönyörű láb. Ja, tehát, hogy nagyon jó idő volt, sütött a nap, és szuperül lehetettek el. Ja. Jó, gyerekek, jó volt. Igen, azonnal megkapjuk a böjtjét, neszenektek, hát nem? Hát egy picit, igen. Én ebből volna a szempontból érzem, hogy rossz, hogy igen, jó idő van, bemelegetetek, kiraktátok, akkor 13-at nekik szombatra. Na, ilyen a jó idő, mondta a Jóisten, és megmutatta, aztán pedig, ez pedig a középső úgy. Igen, tényleg, tegnap szenzációs, szenzációs volt. Benny cirkuszban volt, gyerekek, megmenekültem, hál' Isten. Na. És már nem kiabálok. Elvitték, vagy magától megmondta, hogy nem viszitek. Nem, megszökött az oviból, és ne, azt mondta, hogy jó, hát akkor. Akkor nem. Tudod, hogy a kevés dolog, amit utálok, a cirkusz az egyik, úgyhogy mondtam a Vikinek, hogy mentsen fel. Neked ez lesz a sorsod egyébként, hogy ő egy artista lesz. Végzett. Igen, nem, hanem de, ahogy a Benny el fog menni. Ne. A Benny el fog menni. Artista képző, igen, neki nem mond meg, hogy mit csináljon, ő megvalósítja az álmait, ne. És az lesz, a poronc sztárja lesz. És egy idő után annyira fog hiányozni egy gyerek, hogy te meg elmész ilyen bohócnak. Azt mondom, hogy jó, ha már nem jössz hozzám ebédelni, és nem dálkozunk, akkor bevetek bármit, én leszek a bohóc, vagy a pelenkás majom. Mindegy, Benny, csak találkozzunk, tudod. És én nagyon szép ilyen életrajz, ilyen könnyes bús, az elején nagyon szomorú, mert a sok vívódás, meg a veszekedés, meg a kenyértörés, és egy ilyen életrajz dráma lesz belőle. A cirkusz a Manés új sztárjának családi drámája. Benetto Sebastiánónak. Benetto Sebastiano, a Manés királya. Érted? Igen. Olyan lesz, mint a fehér tenyér. Igen. De elmentek tegnap, és azt akartam csak mondani, hogy beszéltünk ezekről a poronmesterekről, vagy nem tudom, hogy hívják őket, akik ugye felkonferálják ezeket. Tehát a hidegrázott egyébként, amikor ott voltunk. Hát azt egyébként Feri létszés, hoz egy kicsit létszés. Hölgyeim és uraim, csak itt, csak most, csak önök. És uraim, a Manés színpadán. És rosszul tagolj. Igen, tehát nem bohóc. Hölgyeim és uraim. Nem, az még a régi Bagaméri féle. Jó, de én azt ott ez a... Bagaméri, hülye az, egy fagylaltárus. A régi Bagaméri féle. Nem, azt akarom, hogy abból a korszakban. Nem, az a... Hölgyeim és uraim, a Manés színpadán. Tudod, amikor ilyen nagyon gejlen, nagyon ezért... Nem én vagyok a poronmester apa, hanem te. Beszéltünk róla? Mondta Viki, leszokott róla. Képzeld el, nem így csinálsz. Hölgyeim és uraim, a színpadon, a fővárosi nagycirkuszban fogadják szeretettel a tapsoló majmot. Vagy nem nyomod a tapsoló majmot, mit tudom én, a Kovács házas pár. A tapsoló majmot, bejön egy majom. Bravo. A Kovács házas pár, és akkor bejöttek kettőn. Sőn a farcsaváló oroszlán. Igen, köszönjük. És tekerik. Ne, és kézzel, hogy nem, leszokott róla. Mondom, az jó, mert akkor visszaszokom a cirkuszba. Nem, semmilyen. Jó, de akkor most mondd el, hogy mi zavar még, mert akkor azt is kijavítják, mire mész. Minden. De fegyen, úszkárok, a cilinderes úszkárok, a szomorú állatok. De nyilván egyébként jó, tehát nem akarom a cirkuszt bántani, én pont meg akarom őket dicsérni, ugye, ahogy én dicsérek, nem? Igen. Tehát, ugye, hát úgy, én már most bánom egy picit, hogy itt vagyok, és nem ott állok sorban már, és veszek magamnak, meg a családnak jegyet. Ugye, hogy megjött a kedved jegyet venni? Igen. Ne, ez, hogy nagyon tetszett nekik, egy légtornászos attrakció volt, fókasóval légtornászok, és nagyon tetszett nekik. Nagyon jó volt egyébként, menjen mindenki. Csak mondom, hogy elmúlt a poronmester, kissé maníros, kikiáltós. De az imidzsben is változott? Tehát, hogy most már nincs a fritteres cilinder, meg hogy hívják, ilyen pálca, meg ilyen olyan frak, és hozzá bugyos nadrág, és lakcsizma? A sincs hát már? Ez azt nem tudom, hogy utcai vagyok. Jó, de én akkor ott tudom. Azt nem tudom, azért azt nem hiszem, hogy utcaiban nyomná, tehát bejönne egy Converse-be, egy bőrcsekbe, de minden esetre ez jó, tehát elmúlt ez a nagyon maníros, nagyon rossz, beleborzongos, kikiáltó stílus, és nagyon színvonalas, légtornász produkció volt egyébként. Nagyon jó. Nagy cirkuszos volt, vagy sátras? Nem, ez a nagy cirkusz, ez a fővárosi nagy cirkuszos. A leges-leges legnagyobb. Szervusz, hát a cirkusz. Szergej. Ó, de jó. Szervusz, szervusz. Emlékeztem? Persze. Cirkuszos sorozat, gyerekek? Te mikor voltál utoljára? Te sem ész nagyon, nem? Hát, nem. Nem bírod a cilinderes útkárokat?
Két lábon. Nem, hát ezek a legnagyobb. Mindig van cilinderes úszkár két lábon, mindig van elefánt, és mindig van egy légtornász, meg egy buzogány dobáló. Tehát ez az alap. Bejön egy néni, 40 kg flitter van rávarva a ruhájára, az arcán van, hogy hívják, 4 kg vakolat, és akkor ilyen kis úszkároknak mutatja, hogy körbe-körbe, és azok meg így ugrálnak, hogy két hátsó lábon is fordulnak meg. Ugyanazok a sztereotípjai, mint nekem. Kicsit könnyes a szemük, és néznek anyura. Anyura rendeletesen, 81-ben ugyanazt az előadást láttátok, és azóta nem voltatok. Menjetek el megint, már nem ilyen a cirkusz. Én voltam, tavaly voltam a gyerekkel, hogy akkor meséltem, és akkor küldött a cirkusz jegyeket, hogy akkor menjünk megint. De hogy... mondom, csak a porodmestert akartam elmondani, hogy Viki elmesélt, hogy nincs már ez a nagyon, aha, nagyon maníros féle kiabálás. Sima egyszerű konferálás. Ez jó, nem? Figyeljetek, engem a tornamutatványok voltak azok, amik érdekeltek. Hát a csajok miatt persze. Na, is. Hát a spárgázott a kötélen. De akkor még nem döntöttem a csajok mellett. Mi nézted még a öcsi bohócok a bandázsát is nézted még picit? Igen, még akkor még vaciláltál, hogy hova menjél, igen? És a perec? És a perec. Nekem mindig az volt a legnagyobb félelmem, hogy megtalál a bohóc. Ezzel a pisilős virággal. Virággal, vagy gyereki például, ha valakit kihív a bohóc, az a székre ültető. Biztos, hogy én lettem volna az. Én ezért nem ülöm, hogy mondja Vikünk az elsősorban. Nem szabad. Csak föl a karzat, semmit. Tehát oda engem nem fröcskölnek, egy pipacsból engem nem fognak arcot fröcskölni, mert verekedni fogok, az egész biztos. De... Szagolja meg a virágot, apuka! És meritek. És tényleg. Na és itt már a Viki nyugtat, fog már, ne csináld, ne, és én már azt nézem, hogy egy milyen ilyen dupla nelzoros fogásba tudnám úgy leteperni, hogy agyon nyomom. És tudod, előjön a Jolly Jokerrel a dupla poénnal. Talán majd most jobban siker. Hát, figyelj, meg vagyunk, porondmesterünk, van bohócunk, van gyerekek, indul a cirkusz. A manézson, Józsi bohóc. Figyelj, mi ketten már nyomhatnánk egyébként. Igen. Melyik a Ferinek? Én elmegyek medvének. Tényleg, nem. De rakunk rád egy pelenkát, akkor legyél te a pelenkás majom. Ez tök jó. Az a bőle, azt is, hogy Jani jó. Egyébként igen. Na mindegy, hogy a gyerekek jó, hogy van egy cirkuszunk, nincs ezzel baj, tényleg. Tehát, hogy ez már igazából nem a felnőttek közül. Azért mész, mert a gyerek élvezi, és akkor kap egy perecet, és akkor ott elvagytok, és közösen megéled ezeket az élményeket. Mi azért vagyunk cinikusak, ugyanazért egyébként. Ugyanúgy állunk a cirkuszhoz, mint ahogy a fogorvoshoz. Tehát, hogy a fogorvossal kapcsolatban voltak gyerekkorunkban rossz élmények, akkor most a mostani fogorvos is biztos ilyen, nem ilyen. Cirkusszal kapcsolatban is voltak kellemetlenebb élmények, de már nem ilyen. Megváltoztak az idő. Most már jó. Most már nem aláz meg a bohóc, igen. Hát feltéve, hogyha nem szagoltatja meg veled, ott is. Na, hogy állunk játékkal? 4-0. 4-0. Most mit csináljunk? Hát szerintem legyünk nagyon büszkék. Hogy válasszunk ki tényleg egy jó játékos? Hát nem... Most mi? Most mondasz, hogy csak az jelentkezzen, aki tényleg jó? Nyilván mindenki azért jelentkezik, mert úgy gondolja, hogy megnyeri. Nem akarom, hogy az a vád érjen bennünket, hogy direkt mindig lány, kicsi, gyerek. Gyerekkel nem játszottunk, idősebb nem játszottunk. Tehát tényleg... Nem. Srácok, ezek közül. Drága hallgatók, írjatok, jó? Tényleg, hogyha játszanátok 4-0, de még meg lehet az ajándékcsomag azért, és lehet egy 4-1 vagy 5-0. Írjatok SMS-t, jó? Ha játszanátok, egészen nyugodtan. Aki bátor, az most ír. Uh-huh. Ezzel most felhergeltem őket. Nagyon. Szerintem őket egy kicsit emelni, hogy akinek van vér a pucájában, az ír nekünk SMS-t. Jó? Úgyhogy írjatok, mi meghallgatjuk Ákos híreit, aztán jövünk a játékkal a hírek után. Fél hét múlt, pontosan 4 percen. 10 perc múlva pontosan 7 óra. Jó reggelt kívánom minden Morning Show hallgatónak. Trafi a Lánchíd Pesti oldalánál, a szálloda előtti parkos részen készülnek a portfóliók. Kaptuk SMS-ben, köszönjük szépen. Árpád híd, Budai híd főjénél a jelzőlámpák nem működnek, és rendőr sincs. Ezt Tamás küldte nekünk. Aztán rengeteg gyerekek, hát fő, kihúztuk a gyufát, rengetegen jelentkeznek. Ez is volt a célunk. De ez nem baj, egyébként igen, kicsit felhergeltük a játékosokat. Mindenki meg akar bennünket alázni, bántani, kicsinálni. Úgyhogy hát remélem olyan lesz, aki tényleg arcoskodott. Megnézzük, hogy ki a hét utolsó játékosa. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó.
fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Halló, jó reggelt! Sziasztok, nagy arcúak! Hello! De jó, Zsongor, hello, Zsongor! Zsongor vagyok, igen, sziasztok! Azt írtad, hogy darabokra szedlek szét, Feri, ha engem választasz, ha van vér, akkor hívsz, hogy megküzdjünk, Zsongor a kivégző. Hát gyerekek, ennél nagyobb arcoskodást... Én berikkentettem. Igen, tehát én is. Nem érheti szó a ház elején. Ez volt a szándékom. Én már korán reggel. Ez volt a szándékod? Igen, ez volt a szándékom. Az mindig jó, mert akkor nem érheti szó a ház elejét, hogy olyat választhatunk, aki nem arcoskodott, vagy lány, vagy gyerek, vagy nem tudom. Jó, Zsongor, akkor el is dőlt, ugye gondolom, Feri. Feri, úgy tűnik. Igen, megszólított. Jó. Hol vagy most, Zsongor, helyileg? Helyileg 60-ban vagyok. 60-ban, mit csinálsz? Én egy pésőknek szállítom a termékeit, terítem őket. Te jó illat lehet abban a furgonban mindig. Bizonyám. Az jó, igen. Oké, Zsongor, kész vagy? Én igen, teljesen. Jó, akkor Jani. 3, 2, 1, fire! Azt írtad, hogy van vér a pucádban? Nem. Köszönjük szépen, Zsongor. Nagyon szépen. Ne szkodjunk már, azt mondom, hogy sem tudtam tenni a stoppert. Ne tényleg. Köszi, jó volt, Zsongor. Tényleg jó vagy. Kivégző? Azt írtad, hogy te vagy a kivégző, ugye? Igen. Menő. Ez egy öngyilkos kivégző osztag volt? öngyilkos kivégzés. Így átölelt és meghúzta a bombának a gyolladóját. Vagy Gellert kapott a golyó. Hát ennél többet nem tudunk tenni, mint hogy tényleg olyat hívunk, aki arcoskodik, aki beszól, aki nagyon... Nagyon aki most már nem arcoskodik, és hát a nyer. Lehet, hogy ez a vonal lenne jó egyébként, tényleg. vagy valójában tényleg ekkora a szakadék közt? Hát ez igen, azt hittem ez egy nagy játék lesz. Ez gyors játék volt. Igen, eddig az arc meg volt hozzá. Hát meg volt, igen. Hát Zsongor, ez rövid volt. Köszönöm szépen, hogy beszéltünk. Nagyon szívesen. Ciao. Sziasztok. Hello. Akkor tehát? 5-0. Egy kicsit én adnék hangerőt, úgy. Már tapsolni sem merek igazán hangosan, gyerekek. És már nekünk kellemetlen, tényleg. Pedig nem is. Ötöcske. Hát. 12 nyert hét. Egy ott, 12 itt. Egy döntetlen. Hát ez nem erős. Valaki álljon át? Nem valaki rossz. Áruljon el minket. Valaki nem rossz. Ez nem rossz ötlet, hogy valaki álljon át. De akkor, hogy kimész és fölhívsz bennünket, mint hallgató? Nem. Ha betelefonál egy hallgató, és ha nyer, akkor ő van veletek. Igen. Ha nyerek, akkor én a hallgatóknak adok pontot. Aha. Igen, mert az nem lenne életszerű, hogy mondjuk Feri kimegy, betelefonál, és azt mondja, hogy javasztunk, hogy Ferivel szeretni, ki az én vagyok. Ja, akkor Balázsra. Igen, ez kevésbé életszerű, de ahogy ha valaki átáll, akkor ha én gyűjtök egy pontot, akkor én a hallgatóknak gyűjtöm. Ja, és egy héten kétszer mondjuk átállhat valaki. Azért jó. Ezt kicsit soknak érzem, egyet. Hát a kettő az igazán izgalmas. És akkor te a hallgatókkal vagy, ha nyer az illető, akkor a műsorvezetőknek ad pontot, de ha én legyőzöm, akkor én átállok a hallgatókhoz. Hát ez nem jó, hogy a műsorvezetőnek ad pontot, akkor mondjuk én elveszítem direkt, ő nyer, akkor az a mi pontunk? Nem, ha a hallgató nyer, akkor az hallgatói pont. Te átállsz, heti kétszer átállsz, akkor az nem. Is hallgatói pont? Nem. Ő betelefonál, és ő úgy játszik, mint műsorvezető, tehát ha nyer... Aha. Akkor nektek ad pontot. De nekem az az érdekem, hogy én legyőzzem, hogy elkezdjek a hallgatók érdekében javítani a heti átlagon, és ha én nyerek, akkor a hallgatók kapnak egy pontot. Na jó, ha ő nyer, akkor a műsorvezető kap. Tehát cserélünk, aha. És valaki ellenünk, magunk ellen játszik. Csak a szerepeket aha. Cseréljük meg, tehát hogyha én nyerek, akkor most a hallgatóké a pont. Ha te nyersz, a műsorvezetőké. Kvázi, aki sokat játszik, és ha ő direkt veszít? De ez miért jó? Hát akkor a... Akkor? Ja, mert akkor is a hallgatóké a pont. De ő ajándékcsomagot akar, hát ő nem akar nyerni. Vagy ő nem akar veszteni, nem? Ő nyerni akar. Igen, nyerni de a hallgatók, akar. De hogyha azt mondja, hogy a közérdekében beáldozom az ajándékcsomagomat. És akkor ha veszít? Akkor veszít, akkor a hallgatóké a pont. Igen, mert hogy műsorvezetőként játszik. Akkor te nyersz. Aha, akkor még visszavonulok, átgondolom a szabálykönyvet. Jó. Szerintem jó, minden nem sikerült elsőre. Jó. Minden nem találtok ki egyből. A kezdeményezés szimpatikus. De szerintem ez, hogy valaki átáll, ez nem egy rossz dolog? Nem. Szerintem nem rossz. Tehát valaki a hallgatók nevében játszik, és azt mondja a műsorvezető, hogy
cserélek veled, Balázs. Akkor én vagyok ő, ő a műsorvezető, aha, játszunk, csak más kapja a pontot. És én de akkor jó, már mert... a hallgatókkal vagyok azon a héten. Igen, végig. De jó, mert az a hallgató, igen, aki játszik, és velünk van, az az ajándékcsomagért játszik. De nem fog, nem fog, így van, így nem van, fog veszíteni. Szerintem is ez működik. Mi van, hogyha fekete-fehér igen-nem, a klasszikus fekete-fehér igen-nem játékszabályai azon a napon csak ránk műsorvezetőkre vonatkoznak, tehát a hallgató gyakorlatilag úgy beszél és azt mond, amit akar, kimondhatja a tiltott szavakat is, csak mi nem. Az a feladat, hát, hogy kikényszerítse belőlünk az igent vagy a nemet. És akkor ő mond valamit egy percig, és utána... Nem, ki kell mondatnia velünk. Tehát, hogy ő gyakorlatilag bármit mondhat, olyan kérdéseket tegyen fel, szorítson minket sarokba, próbálj meg belőle kikényszeríteni a négy tiltott szót. Nem rossz, és akkor egy perce van. Igen. Ha nem kényszeríti ki, akkor mi nyertünk. Így van. Ha kikényszeríti, akkor ott a pont. Jó, akkor jövétől ez az a kétfajta szabálymódosítás van. Vagy szerepet cserélhet, eldöntheti, és akkor a műsorvezető játszik, aha, a hallgatók nevében, vagy azt mondja, hogy tiltott szó nélkül akarok játszani, hallgató maradok, én mondok bármit, viszont te akkor kimondod-e a tiltott szót. Az is jó, nem? Megint kezdjük, én nem tudom, azért megint kezdjük elveszíteni a heteket, mert tehát ez így indul decemberben, aha, is. Igen, hát tenni fel az egész évet arra, hogy mi lenne, ha az univerzum király lennék, jól elbuktuk. Ki találta ki ezt a hülyeséget? De most komolyan. Itt fogunk ülni augusztusban, és nagyon fogjuk színi magunkat, most van 11 nyerthetünk, és lesz 13 elvesztethetünk, mert a hallgató azt mond, amit akar, hát az nagyon jó. Igazából ez most már nem is fekete-fehér, és igen, nem, és csináljuk vissza az eredetit, jó? Mert valójában ez a játék akkor már nem is arról szól, amire kellett. Az nagyon jó lesz, hogy a hallgató betelefonál és beszélget. Mi meg itt szűkölünk, izzadunk, folyik rólunk a víz, hát ez nagyon jó. Hát ez miért jó nekünk? Mert hogy nekik miért jó, azt én értem. Figyelj, ha nem tudja kikényszeríteni belőlünk a tiltott szavakat, akkor milyen kapon? Akkor lehet normál játék, csere alapú játék, vagy pedig ő mond bármit, és minket sarokba szorít játék. Három játék típus közül választhat a hallgató jövétel. Két főre emlékezzünk, jó, mert nem fogunk emlékezni. Hogy voltak a szabályok? Mi volt pénteket? Fogalmam. Miben maradtunk pénteken? Na mindegy. Jó, ez egy hét, jó? Egy hétre próbáljuk. Egy tesztetet. Azzal nem tudunk nagyon elmondani semmit. Uh-huh. A próbaidő nem 3 óra? Elszegény, mit szívtál, Balázs? Jó hülyeség az ötlet. Nem kell a könyöradom. Tőletek így nem kell. Igen, így ne. Ezt szívjuk, ezt túl bonyolult. Már nem tudom követni. Egyszerűbb lenne, ha tisztességesen játszanátok ti is. Ez mondjuk igaz, tényleg. Igen, nem tudom, hol követik el a hibát, de ez egyébként tényleg egyszerű lehetne. Vagy például csak két kérdést tehettek fel a hallgatóknak. Legyen az, hogy köszönésen kívül mi nem csinálhatunk semmit, igen. Na jól, 2 perc, pontosan 7 óra várunk friss közlekedési híreket, mi pedig jövünk Ákos hírei után. 7 óra múlt pontosan 13 percen. Szép reggelt kívánunk mindenkinek, péntek van, a hét utolsó munkanapja, mi pedig itt vagyunk, és belevágunk egy jó kis midnight olaj. Midnight olaj. Után... Igen, jó kis patinás zenekar 1976-ban. Új, de szerettük ezt 77-től 79-ig. Ó, Istenem, mennyit hallgattam semmi. Istenem, édesanyám mindig ezt dúdolta a bőcső mellett. Ott volt az a híres slágerük, és melyik is az ilyen nem. A Midnight olaj, igen. Rendőrök irányítják a forgalmat az Árpád híd, Budai híd főjénél. Viki küldte nekünk, köszönjük szépen. Aztán azt nézem még, hogy hol van trafi, mert hogy van ma is egy-két helyen. Koccanás a Budafoki úton, ott is valószínűleg nagy dugó lesz. Trafi a Lánchíd pesti oldalánál, a szálloda előtti parkolós részen készülnek a portfóliók. Petőfi híd, Budai híd főn, a Pest felé haladókat szintén mérik üzeni. Tomi, 10-es úton Leányváron trafi, aztán Pestig tisztaság, Andor, ami szállítónk küldte nekünk. Mérnek az M1-es, 63-as, 64-es kilométerek között a felüljáróról Győr irányában, üzente Laca. És a 142-es kilométernél Hegyesarom irányában szintén van egy trafi, ezt Dani küldte nekünk, köszönjük szépen. Na biztos, már hallottátok, mert mondtam már többször adásban, hogy a hétvégi Vivi Csitta futóversenyen a Klassz FM sztárjai, meg én. A Noé állatotthonért fogunk Mártír, futni. Fogtok úszni. Szent. Nem, akkor már nem lesz eső. Nem, azt mondták, hogy akkor a vasárnap már nem lesz eső. Hideg lesz, illetve hűvösebb lesz, mint most, ez teljesen egyértelmű, de hogy nem lesz eső, senki ne ijedjen meg. Ezért ne maradjon távol.
Szegény Júli megbetegedett, ő félmaradt, olyan távon indult volna, ő sajnos nem tud jönni, viszont Kisorsi, Szaniroli, Abaházi Csabi, Kovács Áron is, jó magam, ott leszünk, illetve még a szélszes kollégák is. Tehát a sztárok képviseltetik magukat. Így van, ők is ott lesznek, illetve ha futottak még kategóriában, én is ott. Mi ördög szekérben gurulunk Ferivel. Ki oda-vissza. Fogjuk egymás bokáját és gurulunk, gurulunk a betonon ördög szekérben. Tényleg elő vagy utó csatlakoznak kellene, én tökre örülnék neki, meg szerintem a többiek is. Ekkora stábból még nem indult a Klassz FM soha. Ja, bocsánat, passzus, kifelejtettem. A program igazgatónk is indul. Mi lesz fánk? Szerintem igen. Van cukros fánk, vanília pudingval, vagy hogy indul? Hogy indul a Titus is. Ilyenkor együtt futtok egyébként? Tehát a 10 kilométer arról szól, mert ha tényleg van egyszer egy olyan, ami mondjuk egy 6-ocska, 8-ocska, nem ér 10-12, azt nem tudom lefutni. De hogyha együtt futunk közben, dumálunk kicsit, röhögünk, nézzük a csajokat, el vagyunk, és nem az volt, hogy te leszakadsz, a Csabi kilő, a Roli, mit tudom én, megáll jópofáskodni, és minden sarkon szóviceket mond a hallgatóknak, hanem tényleg az van, hogy mondjuk 8-an, de végigfutjuk az egészet, akkor szívesen elmegyek. De ha elindulunk közösen, majd egy perc után lemagányosodom, hirtelen ott maradok, és mindenki ilyen középtempóval elrohan, én meg így a saját magam tempójában ott ellötyögök, azért nem megyek el. Tehát együtt futtok, vagy hello, barizunk, itt vagyunk, klassz, eldördül a startpisztoly, és soha többet nem látjátok egymást. Hogy a Jani barizik. Hát ő neki kihívás. Neki ez meg kell nyerni. Volt olyan, hogy egy közösen egy végigfutottatok egy távot, együtt dumálva, vagy hello, itt vagy, jaj, de jó, és aztán a büdös életben nem láttátok egymást többet, vagy csak a célban? Csabival. Csabival futottam. Hát egy 100. futóversenyre közösen. 100 métert futottál együtt, csak mondom, mert te magad mesélted el, hogy elkezdtétek együtt, így van, és akkor azt mondtad, hogy 100 méter után, gyerekek, rohadtul meguntam a Csabit. Azt mondtam, hello, cső, majd találkozunk. Így mesélted. Ettől félek egyébként, igen. Ettől félek. Figyelj, ha elindulnátok, vagy bármelyikötök, én veletek futnám végig, az egész biztos. Összeláncolva. Az egész biztos. Igen, nem hagynálod? Nem. Fognád biztos, a kezem? Hogy nem, biztos. Vigasztalnál, ha sírnék, biztos, hogy nem, a 8 kilométer után bebögnék, vigasztalnál? Tölgetnéd a homlokát? Figyelj, a legutóbbi tapasztalatok alapján Orsi a leggyorsabb. És egyébként a frissen készült kép alapján a Klassz FM Facebook oldalán megnézhetitek, hát ő is a legcsinosabb. Mondjuk mellettetek nem nehéz. Egyszerűként azért azt gondolom, hogy csúnya lenne, amikor a Csabi csinosabb lenne, mint az Orsi. Még, tehát ha, azért... még ha tőlünk eltekintünk. De az Orsi, ha a körítésre nézzük, az Orsi nagyon csinos, így van. Tehát ő egy csinos csaj. Egyet sportol, aerobikozik, hogy mit csinál? Így van, zumbázik. Zumbázik. Zumba. Na, azt nem tudtam. Hát ilyen táncos aerobik. Mi ezért nem kezdtük el a zumbát sem, mert ilyen alakunk lenne, mint az Orsinak, az meg hogy néz neki. Érted? Azért az sokat kéne zumbáznunk. Igen. Hosszú-hosszú órákon keresztül kéne zumbázni, hogy olyan alakunk lenne, mint az Orsinak. De én nem bánnám, Feri. Mikor indultak? Beos is hodnál. Hogy azt mondja, ez vasárnap lesz. Vasárnap lesz a verseny, és képzeljétek el, hogy Áronnak van egy ennél sokkal nagyobb fogadkozása, és mégpedig az októberi maratoni. Azt a mindenit. Budapest maraton. Az szép. Az meg aztán pláne lehet. Hát és ráadásul cukorbetegként. Abszolút lehet. Úgyhogy az nem gyenge. Az nem gyenge. Hát a maraton az már nem. Na, hát igen, mindenkinek, aki fut, akkor nagy kalappal vasárnapra, gondolunk rátok, vagy hát legalábbis ezt ígérjük. Valahonnan máshonnan, igen, a futás. Én akartunk menni, csak nem érünk rá. Az nem a mi sportunk, igen. Figyelj, megnéztem egyébként pont a te kedvedért. Mit? Hogy egy átlagos teniszmeccsen, ami mondjuk egy 2 óra, 2,5 hossza, és mondjuk nem éli játékosokról, nem profi játékosokról van szó, hanem mondjuk rendszeresen teniszezőkről, mint amilyen tegnap te is vagy. 2,5 óra. Körülbelül 5 kilométer. De más a dolog, tudod, mert nem folyamatos. Igen. Fölmegy a pulzus, nem ér, fölmegy le, az állsz egy kicsit, pihensz, térfelet cserélsz. Ezt hívják egyébként fartleknek, tehát ez az iramjátékos futás. Ja. Igen, egy 3-4 kilométert futnak a profik is egyébként. Ne, ők többet. Attól függ, 3 szett, igen, hány nyert szettig játsszák a dolgot, de igen, fut tegnap is edzett. Az Iván Esivics nem, mert hogy mindig csak ászokat ütött. Jó, azért utált futni. Igen. Ez jó, így jól dobta meg. Láttátok az új Star Wars trélert? Te Bali, mi az? Mi az a tréner? Az egy edzésprogram. Jó, az a Star Wars tréner. Nem láttam. Láttad az új Star Wars trailer? Figyelj. Nem. Hát a... Júj, de jó vagy! Hallod? Nem néztem meg még, és tudod miért nem? Mert már nem merem. Miért? A múltkori keresztvas miatt, ami volt az egyik fénykardon. Én attól megmondom őszintén, egy picit így rosszul lettem. Nagyon jó? Na figyelj, kis ízelítő belőle. Figyelj, besírsz. És a vége. Ja, várj. A vége. A trélernek az olyan, hogy bebőksz. Tehát aki szerette a Csillagok háborúját, és nem az 1-2-3-at, a 3-at még talán, amikor 4-5-6-ot,
ugye az első, nem zavarnálok összefelé, az első hármat, a négyet, ötöt, hatot. Az egy, kettő, három. Ezt most elkezdjük, ne, engedd ezt. Igen. Gyönyörű. Tehát, hogy a hidegráz. De tényleg, tehát akkora élmény, hogy egyszerűen... Senki nem ciki benne? Képzeld el, hogy nem. Én mondjuk a J.J. Abrams filmjét nagyon szeretem, szerintem ő teljesen más stílusban rendez, mint a Lucas, nem rakja tele, nem mindenhol tényleg vígszárnyú, lézer, stb. Tehát ő az az igazi, klasszikus, lepusztult képi világot képviseli, ami a 4-5-6-ban volt, és pont ezért lesz szerethető szerintem ez a folytatás, mert nem az a nagyon tiszta, nagyon szép, mint az 1-2-3. Aha. Tudod, amit a Lucas csinált újra, és minden csillogott, villogott, tehát pont azt szeretted a 4-5-6-ban, nem? Tehát nem annyira koszos, nem annyira, meg ha az is, akkor is az egész kicsit valahogy olyan hitelesnek, igen, hiteles. Valahogy hitelesnek tűnik az egész. Olyan emberiek. Olyan emberiek. Figyelj, amikor azt kérdezem, hogy nem ciki benne valaki, akkor arra gondolok, hogy mondjuk ugye az ős szereplők közül is egy csomót megkerestek. Ugye ott lesz benne Harrison szeretni. Ford is, és azért valljuk be őszintén, hogy az Indiana Jones, az utolsó Indiana nem. Jones azért elég billegős a sikere. Besírsz. Itt van a végén. De nézd is, itt van a végén. És Csubakka még olyan szép, figyelj, mint volt. Hát itt már besírsz. Hát nézzük, de hát itt nem azt lát. Ne az éden nézzétek, ti hülyék, azért, mert van benne egy már. Nő. Hello! Most nem egy nő van benne. Halalaj, kikupárodott ez a Márk. De most úgy becsöcsösödött. Én értem meg egyébként, jó az éden, méltatlanul kevesen nézik, ahhoz képest nagy kavarásokban. Én mindig mondom, hogy az éden jó. Aha. Tényleg. Tehát most, hogy a Melaninak kiverték a fogát szex közben. De most éppen elindítom a trélert, ereti nézitek az éden? Hát oda néz, hát, ott szoktad vetíteni ezeket a trénereket, oda néztünk a nagy filmre. Vagy a nagy ez a gép most nincs rá kötve. Na, várjál, figyelj, megvan, nem baj, megvan, megvan. Na figyelj, csak egy kicsit hallgass be, csak úgy éld át, csukd be a szemed, és így hallgass a zenét. Lucasfilm. Istenem, hát sírok, hallod ezt a zenét? Fú, nagyon jó. Most tényleg ez a menő, hogy a messziben egy nem látható pöty halad a sivatagban? Hagyd meg, nincs szem. Kuss Feri. Elnézést kérek a Feriért. Egyes. Nézzük, gyerekek. Várj a kedves hallgatók. Állj. Feri nagyon fognak utálni. Ebbe belebeszélni, ez olyan, mint felállni egy premier vetítésen, és elkezdeni popcorn zaválni. Aha. Egy trélerbe nagyon én szólok, most nagyon fognak utálni. Jó, akkor nem fogok, csak elmondom, nagyon hogy a zseniális látványvilág, az kérlek szépen a sivatagban van egy roncs, és valahol messze hátul egy mikronnyi pöty halad. Pont ezért, de pont, de mert nem vagy Star Wars rajongó, mert volt egy ilyen kép már, amikor ment a kis lebegő szárnyúval Luke a sivatagban, amikor találkozik a buckalakokkal, hasonlóan ment így. És ment. Most itt megy megint, és ugyanígy megint valaki. Azt a totál sivatagot látok, és megy egy ilyen kis Feri, ez a sivatag, ez nem egy halottágy, ez nem egy sivatag, ez a buckalak hortobágya. Itt már talán érted. Ez már úgy ugyanaz, csak nem láttam arra. Hallottad ezt a hangot? Ez te fábrás. Látjuk R2D2-t, amit megsimogatja egy ember. My sister has it. You have that power too. Arról beszél, hogy kinek volt már meg ez az ereje, és a saját fiához beszél egyébként. Ugye tudjuk, hogy kinek a fia. Jönnek a repülők. Jönnek az X-szárnyúak. Lőnek. Ott a fénykard. Mit a birodalmiak. És a vége. Kíváncsi, hogy megismered a hangját. Így sírsz be. Figyelj. Chewie. We're home. Basszus! De kemény, tél. És ott a Han Solo. Ja, azt hittem Gyabronka József. Hülye állat. És a Han Solo. Atya úr. Harrison Ford ugyanazzal a hajjal. Megcsinálták neki azt a hajat. Felvette azt a mellényt. Ott áll mellette a Chewie, és konkrétan kicsordul a könnyed. Tényleg? Csak mondom, hogy Harrison Ford 72 éves. Uh-huh. És ott állnak az 1000 éves sólyomban, és azt mondja neki. Chewie leőszül. És azt mondja neki, hogy Chewie, itthon vagyunk. Mondjuk nagy. És ott áll.
ott áll Han Solo. Ez óriási húzás. Digitális Han Solo? Nem, nézed, hogy olyan, mint a Ford nem öregedne. A Harrison Ford 72, azt hiszem a Mark Hamill 63, mint Luke Skywalker 63, és a Carrie Fisher, mint Leia, ugye 60 körül, 58-52. A Mark Hamillnek jön igazán jól, bocs, hogy szabadulágok, ez a kis comeback, mert hát ugye az utóbbi években azért eléggé eltünedezett. Azt szeretném megkérdezni, hogy ebben a trénerben miért kell mutatni 4 másodpercig egy régi, összetört, fekete, motoros bukós isakat? A Darth Vadernek a sisakjára gondolsz? Ja, az. Én azt hittem, hogy hát mondom, motorozott, elesett szegény, ott a sivatagba beütötte a fejét. Istenem, hát ez. És ott van az ártudító, és ott van mindenki. Mindenki ott van benne, és ott van ugye Luke is, aki megsimogatja az ártudítót ugye a fém kezével, amit az öreg levágott. Ő simogatja meg a régi kis robotkáját újra. Leját talán nem láttam benne, mint a Luke-nak a tesóját. Aztán csak beszél róla, de nem... Na mindegy. De hihetetlenül izgalmas, az biztos. Többször megnéztem. És ezt meddig kell várnod? Hogy mikor lesz ebből film? Ez most télen. De ez karácsony. Hm. És addig ezt sokszor fogjuk hallgatni még? Nem. Ki fogod bírni? Valahogy. Hogy bírod ki addig? Hát és ott lesz egyébként az új Terminátor, aminek a trélerére szintén érdemes egy pillantást vetni. Jó, nyilván ott azért már a mítosz egy picit sérült. Meg valahogy nem ekkora, mint az igazi. Tehát valahogy gyerekként te Star Wars-t éltél meg először. Aztán jött a Terminátor, féltél tőle, nagyon jó volt az 1, a 2, hát aztán voltak szörnyű részek is benne, de valahogy a hideg az szerintem inkább a Star Wars-tól ráz, nem? Akkor igen. Voltál igazán gyerek, jó, ha szeretted. Csak ebben az új Terminátor trailerben van egy pillanat pont a végén, amikor összekapaszkodik egymással az öreg és az új. És ki az új? Ki az új? Hát az új az a, hogy hívják, az öreg... Tehát, hogy az új, melyik, akkor úgy mondom, hogy a fiatal és az öreg Terminátor. De ki a fiatal? Tehát ő is a Schwarzi? Schwarzenegger. Ő is a Schwarzi? A fiatal Terminátor is Schwarzenegger, a fiatal Schwarzenegger, és az idős Schwarzenegger. És kiderül, hogy ebben a filmben mindenki Schwarzenegger, az milyen durva lenne. Igen. De hogy csináltak belőle fiatal Schwarzenegger? My name is Sarah Connor, persze. És mindenki Schwarzenegger. Hát, a digitális technika, ugye? Na, mindegy, gyerekek. Jó, hát ezt meg kellett mutatni. De zseni, ez biztos, hogy meg fogjuk nézni. És ez mozifilm. Tehát, hogy ezt szerintem még te se a TK-ból fogod lehívni. Ja, dehogy is. Hát ezt nem lehet. Tényleg be kell menni. De hogyha azt látod meg, hogy egy 2 sorra lejjebb éppen csücsül le a Rákóczi akkor összetépem a jegyet, kijövök, és azonnal veszek egy jegyet egy másik előadás, és visszamegyek 2 sorra. Ja, tehát a Feri beül ott elé. Ott leszek akkor is, higgy el. Soma a kérdez. Soma le az anyád mellé, add át a popcornt. Nem szeretem a popcornt, én viszek csülköt enni, rendes kaját, nem ilyen popcorn. Ez már a film! Nem, figyelj, tudod, mit fog csinálni? Odaülök a Balázs mellé, és végig kérdezem az egészet. Figyelj, Balázs, ez most... De úgy, hogy a Soma pedig keni a választ, és mondja. Ez most kicsoda ez a csávó? Hogy van? Igen. Ezek miért repülnek? És ráadásul a Feri orgánumával egyszerűen nem tud halkan kérdezni. Tehát végig ezt fogják hallani. De ki a luk? Mi a luk? Ki a luk? Kőrös nagy állat. Kinek a fia? Kinek az anya? Ez a motoros csávó, akinek leesett a sisakja. Hogy akkor biztos, hogy kijövök. Tehát, ha így ülsz be elém, akkor biztos, hogy kijövök. Tehát ezt úgy kell végignézni, még egy hangosan evő se lehet előtte. Aki meg a család bevonul majd a maga nagyvilági modorában, tudod, abban a pillanatban így tudod, itt sorok fognak felállni. Na jó, van akkor. Gyere, Somi, megnézzük a filmet! Vezéreim, szőreim, nagyuraim, hova szól eme becsesség, ami itt van a kezemben? Feri! És abban a pillanatban kijövünk. Piknik kosár megvan! Jó, de te utoljára nyilván az új kígyósi moziban egy filmhíradót láttál, Feri. Tehát nem csodálkozom az azon, volt, hogy... No, igen. Volt bizony. És a Gyöngyvirágtól Lompullásig című filmet néztük meg. Emlékeztek rá? Meghamúzzám, a Hippolita lakáját néztétek meg. Azt előbb néztük meg, de az utolsó film az a Gyöngyvirágtól Lompullásig volt. De szép. Hmm. A Csúvi hogy nem öregszik, tényleg? Hogy nem öregedett meg a Csúvi? Hát neki is azért, tehát, hogy valami csak kapta valamilyen festet? Valami betegség, vagy én nem tudom, nehogy már elkerülje őt a rüh. Minden ilyen szőrös állatot előbb-utóbb, vagy egy szapornica, vagy nem tudom. Hát lehet, hogy van egy ilyen atkaűző nyakörve a nyakában, nem? Ami a kutya. Simán lehet. Vagy lehet, hogy cseppet, de meg kapja ezt a cseppet. Igen. Ja, Istenem. Gyerekek, nagy hát lesz. Ezt nagyon várjuk, nagyon megnézzük. Na, jövünk vissza egy érdekes hírrel, folytatjuk majd, és már most várjuk az SMS-eket, mert hogy azzal foglalkozunk, hogy
hogy egy 16 éves lány az anyukája durva dolgot csinált egy házi buliban, bíróság elé is állítják, mert hogy a buliban minden volt, ami egy felnőtt orgiához kell, fű, alkohol, mesztelenkedős játékok és minden más. És ezt az ő édesanyja csinálta, mert hogy tulajdonképpen hát arról szólt a dolog, hogy nem hogy pesztrálta volna a bulizókat, hanem a anyuka is bevetette magát a buliba, és mesztelenül játszottak különböző játékokat, aztán egy időre otthagyta a bulizókat, mert hogy elment a fia barátjával a fürdőszobába. Na, ez már hír, érted? Ez érdekel. Tehát ez érdekel, de az, hogy egy ilyen fénykardos izé, hát na, ez a valóság, ez az élet. Kiderült a... Alig várod már a lányod érettségi bankettjét, mi? Kiderült, hát a... kiderült a buli, és a lány az anyukát bíróság elé állítják, hát kicsit belendült. És azon hallgatóink, azon szüleit keressük, akik nagyon durván tudnak bulizni, drága hallgatók, írjátok meg nekünk, hogy ki a legnagyobb parti animál a családban. Hogy bulizik a papa, hogy bulizik a mama, mit csinál, melyik szülőtől kell igazán félni, ha esetleg otthon házi bulit rendeznek. Aki néha megfeledkezik arról, hogy ő a házigazda, ő egyébként anyuka, apuka, és nem pedig ugyanaz a korosztály, mint amihez mondjuk a gyerekei tartoznak. Igen. Mit csinál, mennyire aljasodik le, hogy próbálja a gyerekeit is bulizásra invitálni, és mi a fő műsorszám, jó? Tehát nagyon partizni nagyon tudó szülőket keresünk. Ez az amerikai anyuka egyébként valószínűleg börtönbüntetésre számít, ha nem szeretik azért ott, hogyha rámész a saját gyereket barátjára, aki ugye szintén fiatalkorú, de hát nagyban bulizó szülők biztos itthon is vannak azért, nem? Biztos vagyok benne. Az a baj, hogy már magamot látom. Tudod, mi leszem? Igen. Gyertek, srácok! Na, kitöltöttem már előre. Így van, egy húzásra, megiszol fél üveg évóra mutat és kiabálsz. Na, akkor ne uporadi! Kicsi-ricsi énekel! Igen, tudsz karikát fújni, Feri, persze, még a farpofán most fagyná, és a számmal is megy. Na, nézzük meg, hallgatóink, szüleim mit csinálnak, jó? Tessék egy kicsit idézőjelesen panaszkodni anyukákról, apukákról, tényleg, kik az igazi parti animál szülők. Jó, SMS számunk 06 70 645 000. Jövünk Ákos híre után. 3-4-8, ez pontosan 4 perc. Ma gyerekek, szóljon már valaki a Kassa Tibinek, hogy 3 hete 5 kilót fogyott. Tehát, hogy, vagy mérje le magát újra, vagy egyen többet, vagy fogjuk urázza jobban, vagy egy hónapja újra. 5 kilót fogyott. Hát, hogy ez mindig új. Tehát, hogy valami legyen már ezzel, mert nekem már nem jó. Ez már nem jó a márkának, hogy 4 hete 5 kilót fogyott. Tehát, hogy vagy tegye hozzá 2-t, hogy 7 kilót fogytam, vagy mondja, hogy abba hagytam, és azóta fogytam 5 kilót, de ez egy hónapja 5 kilót fogyott. Mi van? Nem így megállt? Vagy pedig legyen a végén én nagyon gyorsan felmondva, hogy a hanganyagot április elén rögzítik. Melyik hatások tekintetében kérdezem meg kezdőorvos egy ötszerűzet. Szóval, hogy ez nem jó, nem jön ki, nem? Tehát lassan egy hónapja 5 kilót fogyott. Nem, ez minden hétre. Vagy az elején nagyot ugrott, vagy a végén belassult. De hát a kettő együtt valahogy így nem jön ki. Fogyjon már egy kicsit többet. Meg figyelj, hogyha valaki megtanul behúzott hassal élni nagy lehezen, hosszú-hosszú éveket keresztül, akkor már nem mire marad úgy? Hát de most komolyan. Hát ha már egy minek költeszerre, nem? Akkor meg egyszerűen nem értem. Ez olyan, mint hogyha megtanulnál egy gyakorlat, megtanulok kézen járni. Basszus, tényleg nekem ezt meg. Jó, hagyjam ezzel. Figyelj, 3 éve mondott, hogy szilveszterkor mész kézen állva. Figyelj. És akkor megtanulnám, és utána elfelejteni? Vagy megtanulsz biciklizni, és akkor nagy nehezen utána elfelejtesz biciklizni? Nem. Igen. Na, mindegy, jó. Hogy egy érdekes dologra beszélgetünk, méghozzá keresünk hallgatóink nagyban bulizó szüleit, mert hogy fergeteges házi bulit rendezett a lánya kérésére odahaza egy amerikai anya. A baj csak az, hogy a 35 éves nőt egyébként bíróság elé állítják, mert hogy a buliban minden volt, ami kell ahhoz, hogy a felnőttek jól érezzék magukat, viszont gyerekeknek nem való a dolog. És hát anyuka, aki egyébként egészen dekoratív, úgy döntött, hogy a 16 éves lánya kérésére valójában megrendezi ezt a bulit, csak közben ő egy 18 éves ráccal mulatta az időt a fürdőszobában. Nem szeretik ezt az amerikaiak. A fiú ott nem nagykorú, ugye 21 éves korottól vagy nagykorú. 18 évesen ezt nem szereti az amerikai bíróság, ha ezt megcsinálod egy fiatal korúval, se azt a tanár diákkal, azt mondjuk itthon se. De 18 éves fiúval ott a mama nem. Igen. Mondjuk nem kirívó. Nem jól óra tett. Nem kirívó azért az életkori eltérés a két ember között. Egyébként igen, de 18 már nagy. Tehát mert nálunk ugye nagykorúnak számít, csak hát úgy látszik, hogy az anyuka nem nagyon olvasott mostanában újságot az utóbbi néhány évben, vagy nézett híradókat, meg stb. Mert akkor tudhatná, hogy tényleg az Egyesült Államokban elég szigorú a szabályozás ebben a tekintetben is. Vagy hát nem csak ez vagy volt költöztek a baj. Egy másik államba is, tudod, megszokásból. Azért ott volt egy kis. Volt egy csomó minden más, igen, amit az amerikai bíróság nem nézett jó szemmel.
mamát őrizetbe vették, és óvadék ellenében szabadlábon van. Mi pedig azt kérdeztük hallgatóinktól, hogy kinek a környezetében van olyan szülő, aki a lehető legnagyobb, tényleg parti art, minden karácsonykor felmászik az asztal tetejére, a mamát nem lehet leszedni a tojásmikörről. Hajat mos a bólistában. Papa belefekszik a bólistába, így van, és kicsit megmossa benne a haját. Nagymama rájár az unikumra, és részegen fetreng minden húsvétkor. Tehát, hogy a felmenők hogy buliznak, ugye ez a témánk. És hát hallgatóinkat nem kell félni, ha szülői mószerolásról van szó, szóval azonnal elárulták őseiket, és azonnal megírták nekünk, hogy kinek az apukája, kinek az anyukája mit csinál. Itt van Laci, hello Laci, jó reggelt! Hello, sziasztok! Hello! Hello. Na, nem saját szülőről van szó, hanem valakinek az anyukájáról, ugye? Így van. Hát hál' Istennek nem az én anyám, vagy ilyesmi. Jó, az, ha az ember muterja kicsit ilyen, abban még van lendület, nem akkora baj az. Na, mit csinált? Hát ez úgy volt, hogy volt egy koncertünk, és a gitárosunk, a másik gitárosunk anyukájának a barátnőjével jött össze. Ezzel úgy a nagy baj nem lett volna, akkor, hogyha a hölgy nem 42 lenne, a gitárosunk pedig 17. Tehát a te barátod jött össze egy másik barátotok anyukájának a barátnőjével. Tehát gyerek a mamával. Aha. 17-42. Igen. És ott a helyszínen mama szedte föl a gyereket, vagy a gyerek hajtott rá úgymond Stifler mamájára, és Stifler mamája nagyon készségesen állta a sarat? Ez inkább a... Igen, ez a Stifler mamájás dolog. Hát a srác... Hát... kereste a kihívást, megtalálta. És mama egyébként milyen szexi, az az igazi szexi mama, aki még azért úgy 42-42 nő barom jól néz ki. Nagyon nem idős, nem öreg, sőt. Tehát, hogy jó karban van a mama? Abszolút, nem aha. volt vele gond, persze. Kicsit így is voltál, nem? Nem. Volt, de őszintén. Na. és mit mondott a srác utána, mit mesélt? Hát ez addig volt érdekes, amíg... meg nem történt az első. Igen, nyilván nem hosszú távra tervezett a srác. Hát eleinte, de aztán így megtörtént az első együttlét, és akkor utána már nem volt olyan érdekes. Aha, tehát nem volt olyan. Utána volt jó, nem volt annyira. De akkor a kérdés, hogy kipasszolt leki, tehát a mama nem érezte elégnek a 17 éves fiút, vagy a 17 éves fiú mondta, hogy jó, de hát... Hát a furcsa az, hogy a barátom mondta azt, hogy inkább mégsem. Nem, nem, persze, kirakták a barátodat, fogadjuk, és így próbált barátodtól, igen, a barátodtól hallottad. Valószínűleg inkább az lehetett, hogy a mama jelezte a srácnak, hogy neki még az ő elég basic. Igen, hát igen. Nem, az a helyzet, hogy nem. Az anyuka eléggé meglepődött, hogy most akkor ez mi volt. De a barátom azóta se felejtette el egyébként, mármint, hogy jó volt vele, meg mit tudom én, csak hát volt némi korkülönbség, és az a baj, hogy ezt a 17 éves barátom vette észre. Már mit vett észre? Hát, hogy kicsit nagy a távolságot korba. Aha. Ja, tehát amikor együtt táncoltak, még nem tűnt föl nekem, amikor ellopta a mama személyét, és ránézett, akkor nagyon megijedt. És azt mondta, hogy úristen, mit tettem? Összejöttem egy 42 éves nővel, Jézusom, és kirakta. Ez így elég életszerű történet. Aha. Istenem, megbecsendítettem egy nyugdíjat. Ez így kicsit életszerűtlen, igen. Jó, de meghallgattuk, érdekes. Egyébként nem ítélem el annyira. Nem tudom, ti hogy vagytok ezzel. Jó, ez tök szuper. A nagyon nem fiatal az alany, tehát nem arról van szó, hogy egy 14-15 éves gyerekkel egy férfi, akkor ugye, ráadásul, ha fiú 18 éves és a nő az idősebb, az valahogy elfogadhatóbb, nem? Ha fiatal a lány és idős a pali, azt én nem adhatom nekem attól a gyomrom forog. Ez az lassan ott vagy te is. Igen. Hát azért még a magam kis 38-ával még azért nem vagyok a helyen, még a nyugodik 20 évessel. Nem baj, nem forog a gyomra, csak össze vagy zavarodva. Még nem tudsz szembesülni az igazi érzéseid. Laci, köszi, hogy elmondtad. Ciao. Hello, hello. Ciao, sziasztok. Nem, gyerekek, ha látok egy 50 éves palit egy ilyen 17 körüli lányjal, az nekem kicsit fura. Nyilván mire odaérek, már nem. Azért, na, ezt akartam mondani. De valahogy jobb, tetszik az, vagy azt mondom, hogy az kevésbé életidegen számomra, amikor azt látom, hogy egy 40 éves nő egy fiatalabb pali volt. Az is fura, de ez a sztori például kevésbé tűnik, nem tudom.
furának, nem? Hogy egy 17 éves srác elkapja a 42 éves Stifler mamáját. Ebben szerintem nincs semmi. Hát, a lányok is, a srácok is úgy érnek, hogy azért egy ismerkedés nem arról szól, hogy előtte leigazoltatják a másikat, és akkor kérem szépen a személyigazol, hogy hagyd nézze meg, hogy mennyi idős vagy, meg itt nem így. Hát ugye alakul a buli, és egyszer csak ott vagy. Ennyi. Nézzük az SMS-eket. Nekem a 76 éves nagypapám, ha iszik a családi bulin, megcsöcsörészi a nejemet és az öcsém nejét. De szép lehet. Értelmezzük ezt még egyszer. Tehát van egy nagyapád, neked 76 igen. éves, elmentek a hétvégén hozzá, meglátogatjátok, mert névnapja én van. Én ráfutottam, te már finomabban mondtál. Születésnapja, érted? Okay. Te és a Mónika. Igen. Egy idő után a papa oda megy Mónikához, a te saját nagypapád oda megy Mónikához, és megfogja. És kér egy szeretet a tortából. De szépen mondtad, igen, de nem mondani. Várja meg, míg kitálalod, hanem elveszi ő maga a szeletet. Nagyon szépen érte. Fogalmaztok, ezt így kell mondani. Tehát nem adod oda a szelet tortát, ő elveszi azt a szelet tortát a nejedtől. És még csak nem is tortalapáttal, hanem a két kezével. És az aztán... én unokámnak a legjobb jellemű test. És aztán oda megy az öcsédhez. És az öcséd nejének a tortáját is kicsit elveszi. Nem, mondhatnám, rámegy a málnára. Szereti a gyümölcsöt. Szóval desszertfüggő. Nagypapa finoman desszertfüggő. Így van. Az egyik barátom Lagzián a 60 körüli örömapa éjjel kettő fele, csak hogy feldobja egy kicsit a leült partit, ugye itt is szülőről van szó, csinált egy spárgát a tánctére. A legjobb az. Én őket imádom a legjobban. Én az ilyen örömapákat szeretem, egyébként tényleg nagyon. Na ezt figyelj! Annyira jól sikerült, hogy nem tudott felkelni. Hetekig gondja volt a járással. A legjobb arc. Nálunk anyósa durva. Kicsit leül a buli és bedobja magát. Igen, de úgy érzi, hogy kezd meghalni, de ő még nem akar hazamenni, ezért feldobja a hangulatot, igen. Nálunk az anyósa durva, 17 éves fiamat elkísérte a házi buliba délután 4-re. Fiam éjjel egykor felhívott, hogy fater, gyere a nagyért, mert be van állva striptizel a haverok. Ez az! Ez az! Imádom! Hát miért nincs egy ilyen nagyi a közelünkben? Striptizel a haveroknak, és vizes fürdőt ígért annak a srácnak, akinek először áll az átló. Igen. Vizes fürdőt. Mi az, hogy vizes fürdő? Mi van víz nélküli fürdő? Még a mondat nem ezer részén kellene kiagadni. Igen. Micsoda ellentmondás. Hidegben fürdeni viszik a gyerekeket. Milyen világ ez? Vizes fürdőt ígért annak a srácnak, akinek látható jelei vannak, hogy már izgalmi állapotba került. Apost küldtem érte, az öregek másnap jöttek haza. Fiam reggel mesélte, hogy a két öreg alsó neműben rázta a testét. Azóta is húzom őket. Tehát meg vagy apukát. Apukát elküldött, hogy hozd már haza mamát, papa. Hát már tök részeg. A papa oda megy, és ő is mesztelenre vetkőzik. És beszáll, hogy ne legyen olyan kínos a mamán. Picit így vagyok, hogy nem ilyen a családom. Tehát én azért ezt szeretem. Vagy az egyik barátomnak miért nincs ilyen családja? Balázs, gyere át, egykor a nagy striptiz. Azért nem mondd, hogy nem mennél át. Ott ültök haverokkal, és akkor azt mondja, hogy hagyj mutassam be Erzsi mamát, és Erzsi mama már fönn van az asztalon. Aha. Szerintem ott parti van. Na jó, de házigazdaként, amikor azt látod, hogy a nagymamát fönt áll az asztalon, és cibálja le magáról az érszűkületére vett a szoros harisnyát, érted? Tehát, hogy nem mond, és közben nem mond, hogy nem jó. Ha a nagyi ezt önszántából csinálja, szereti, és ez a többieknek tetszik, egy striptizelő nagymama szerintem besír. Aha. Nem? Na kigombolja ki a melltartómat. És mindenki kitávolodik. Azt mondja, igen. Faterom az unokája tejfokasztó bulián 2 liter happy elfogyasztása után mesztelenül táncolt az asztalon. Felejthetetlen látvány volt. Na ez érdekes, amikor a saját apádat látod mesztelenül táncolni. Azt. És így mondanám neki, hogy apám, gyere már le az asztalon. De nem először el se hinnéd. Nem hinnéd el. Oda néznél, és azt látnád, hogy pőre pucér, totál mesztelen, érted? Örül. Hát örül az unokának. Én biztos, hogy így néztem, és így nem, ez nem történik meg, nem itt, és nem most, és nem velem. Ez nem az én apám. Biztos, hogy nem hittem volna. Van még egy történet. Apám minden családi buli után holtmákosan bábozik a gyereknek. Összefüggéstelen, artikulátlan beszéddel, néha eltűnik a paraván mögött, akkor felébresztjük és folytatja tovább.
Én nagyon nagy olasz típusú családom van, nagyon sokan vagyunk karácsonykor tényleg, de azért egy ilyen arc még hiányzik tőlünk. Tehát egy ilyen karakter nekünk még kellene. Vagy aki messzelendő táncol, vagy aki részegen bábozik, szerintem nagyon szórakoztató. A részegen bábozó nekem nagyon szórakoztató. És kicsit nagyon így eldől a pár. Igen, így oldal. Igen. Az én nagypapámnak a dereka annyira fáj, hogy be kell vinni a nappaliba, leültetni, bezzeg 3-4 feles után felugrik táncolni, és nem akármilyen szinten nyomja, a másik fél női családtagjainak nyelvcsapásokkal jelez, és közben dörkölözik. Na, sokan azt mondja. Megvan az? Papa, ne igyon több unikumot, kicsit kezd berúgni. Nekem nem van. És táncol az öreg a parketton. Azért az megvan? Azért. Miközben zavarban lévő női családtagok próbálnak elfordulni. Meg a Margóka. Vajon mit akar a papa jelezni? Nem tudom. És akkor mit szóltok? Milyen jó idő van? Atya Isten. Öregapám nagy partiállat, amikor buli van, úgy berúg, hogy húzni kell, molesztálja a csajokat, kötözködik, veri az asztalt, és megkoronázza azzal, hogy tüsszent egy akkorát, hogy az órából kivágódik a jégcsap. De... Benni küldenek. Jézus Isten, hát amit családunk, sehol nincs. Sehol nincs. Atya Isten, nálunk a fater nagyon durván nyomja. Van egy kis kopasz haverja, azzal szoktak bőrrendőruhába öltözni. Bőrrendőruhába öltözni, és úgy iszogatni. Néha egy másik haverjuk itt csatlakozik hozzájuk, az meg zsírra szokta kenegetni magát, és közben pálinkával locsolja a fatert, meg a kis kopasz. Nem, ez már... Mondjuk én azért... Nem értem én ezeket a felnőtteket. Ja, jó, de a leállás, igen. Jó, igen, ez humor volt, jó. Na mindegy. Basszus, már kezdtem beleélni magam. Két bőrrendőr ruhába öltözött fater ül egy asztalnál. Nem, a humor az volt. Recsegősen feláll. Leülnek. Egy pedig zsírral kerekedi. Nem, itt a humor az volt, hogy az aláírás a Sebestyén Bennett, és én vagyok a bőrruhás, te vagy a kiskopasz, aki zsírral kerekedik, és van egy harmadik, aki pálinkával locsolja a kiskopaszt. Ez vagyunk mi. Megvan. Igen, és a Benny írt az esemény. Csak nem olvastam el a véget. Igen. Ezt csináljuk meg akkor. Ha mindenképpen, csak várjunk még egy kicsit, még a gyerek felnő. Jaj, hát nagyon szerettem ezeket az SMS-eket. Jól van, köszönjük szépen. Ezért itthon senki nem megy börtönbe. Az amerikaiak lesítelik. Így van. Itthon azért ezt lehet nyugodtan nyomni. Mármint a bulizós részét nyilván nem ott valaki a gyerekkel kicsapja, való nyomulást. Ott valaki kicsapja a jégcsapot, már megy is a Szörnyű világ. Ómen bácsival, Berú nénivel játszunk már is. Itt van a játékosunk. Nem gond, ha nem vágod a pároloktató bináris nyelvét. De ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakok vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Azért a striptizelő nagyit nem tud. Én azért azt nem tudom. Szereted ezt? Én intézünk neked mindjárt szülinap. Én ezt picit bírom. Egy settébe letépett sötétítővel próbálod meg takargatni a saját nagyanyádat, és közben meg ezt egyre, hagyjál már engem! Hagy mulassak! Olyan helyesek a barátaim! Nem csak a 20 évesek a világ! És nagyon nyomja. Igen. Halló, jó reggel! Halló, sziasztok, szia Balázs, szia Feli, szia Eli! Szia, Zoli vagyok. Zoli, honnan hittem minket? Most éppen Török Bálinton vagyok, már a munka kezdetén, de egyébként Pesten lakom, és Mezőkövesden van az otthonom. Atya Isten, minden, de még szerencsé nincs idéglenes lakcímem. Idéglenes lakcímem. Tudok felsorolni sajnos. Igen, Bugyi, most ahol tartózkodom, az Taksony. Zolikám, és mit dolgozol, mit csinálsz? Egy mobil szolgáltatónál vagyok az értékesítési osztályon, asszisztens. Ez a Török Bálinti mobil szolgáltató? Így van. És szereted? Fogjuk rá, hogy szeretem, bár még diák munkásként dolgozok, úgyhogy annyira nem túl izgalmasak a mindennapjaim, de majd reméljük, lesz feljebb is. Na jó van. Oké, mutatjuk, mit csinál Óven bácsi, Berú néni, jó? Figyelj! Jó, rendben. Elmentek fürdeni. Így van. Igen, fürdetik a kis lukot. Igen. És ugye van egy szabálymódosítás a gyerek a héten. Marad.
Igen, most már... Igen, akár film, lehet, sorozat. Film, zene. Film, sorozat, vagy éppen zene, így van. Nézd meg. Mondjuk a Dallas, azt felismerem. Milyen, mennyire vagy jó sorozatokban? Hát nem igazán vagyok jó sorozatokban, de hogyha valami könnyű lesz, akkor azt biztos felismerem. Na figyelj, mutatjuk. Aha. Húha. Ez akár egy Ákos dal is lehetne, hogy indult, nem? Kicsit rosszul hallottam, hogyha szeretném még egyszer meghallgatni. Mutatjuk, figyelj! Itt a vége felé egy kicsit... Mondhatni, hogy sorozatot néznek, ugye? Újra. Igen, a sorozat. Lett. Sorozat. Ajaj. Hát ebből az utolsó egy-két másodpercből valami kis ismertség rém lett, de talán a hosszabb verziót meghallgatnám. Jó, kivettük a bögrét, figyelj, mutatjuk a hosszabbat. Hűha. Na, most tuti van olyan barátom, aki emiatt le fog szúrni, hogy ezt nem ismerem fel. Ez olyan sorozat, ha szereted, rákattantál, ha nem szereted az ilyen típusú sorozatokat, soha nem fogsz egyet sem megnézni belőle. Uh-huh. Hát nem tudom, akkor tippelek egyet, na. Jó? Mondjuk legyen a 24. Nem! Ó, a jellegzete zené volt, de nem. Nem, ez az NCIS. Már milyen csiket, meg NCIS-eket nem nagyon érdekelnek, hogy minden sorozatban más történik, inkább az ilyen folytatásos történet alapúakat szoktam nézni, tehát ez a minden részben mást oldunk meg egy személyes zsarú, meg ilyenek, ezek nem olyan. Azért mondom, hogy ez, ha valaki szereti ezt a típust, akkor nézi, ha nem, akkor nincs is katarzis, nem is ismeri a sorozatot, nem is ismeri a zenét. Az NCIS-nek a zenéje lett volna, azt nézte Owen bácsi Berulin. Sokan ismerik egyébként, nyilván nagyon népszerű sorozat itthon is, Amerikában is, viszont hát ezt nem ismerted. Zoli, köszi a játékot, nincs hát baj. Hát én fekete-fehér igen, nem belegyűjtelek volna titeket. Az nagyon jó, igen, ötször hallottuk ezt. Írtam is SMS-t, hogy szakámik is jelentett nekem annó akadályt, úgyhogy titeket kis újból legyűjtelek volna. Persze, aztán meg ha hívunk, akkor meg van valami kifogásod. Na, hétfő, hívjatok vissza. Jó, igen, és mindenképpen ma is játszol hétfőn is, és még kedden egy hármas ugrással, már most berakunk, jó? Jó, azon még úgyse volt, úgyhogy én benne vagyok. Köszi a játékot, Zoli, jó munkát neked, ciao. Hello. Kírta ezt, mert alta. 8 óra van, pontosan jövünk Ákos híre után. 8 óra múlt, pontosan 15 perccel, szép reggelt. Kívánunk minden Morning Show hallgatónak. Itt vagyunk, most még jó idő van, és hát igen, sajnos látjuk az előrejelzéseket, különböző oldalak mennek nálunk, tévécsatornák, minden, és hát este 7-8 körül eléri hazánkat valami hidegfront. Ez vihar is lesz? Viharos lehűlés, nagy szél, és holnap már csak 12-14 fok, ma még egyébként jó idő lesz, a szél kicsit megélénkül, de nem kell még túlságosan melegen öltözni, viszont aki már este indul el, bulizni, kerti parti, nyitott. Hát az felejtő, de a kerti az egyrészt felejtő, igen, kettő jól öltözöm föl, mert hideg lesz. De aki jön a Vivi Csitára futni vasárnap, illetve szurkolni például a Klassz FM csapatának, akik majd a Noénak fognak egy kis reklámot csinálni, a Noé állatotthonnak ezzel, ott lesznek a Klassz FM sztárjai és én is. Azok ne féljenek, mert vasárnap már jó idő lesz, és a szél is mérséklődni fog. Én is szél is, jaj. Jaj, igen. Én is szél is. Elnézést maga, kicsoda, én lenni, Krevic. Jaj, Isten. Én lenni, Krevic. Atya Isten. Jaj, gyerekek. Mi lesz így? Ráadásul Roger tegnap kiesett Monte Carlo-ba. Hát értitek, hogy nem fogadtunk. Miért nem fogadtunk, igen. Monfis. Láttam. Monfis. Kiesett. Fogadtál is? Monfis kiütötte Rogert, igen, úgyhogy már nem is, már semmi se a régi. Már máshogy kelt fel a nap. Láttad a selejtezőből azt a Monfis kis gegget? Hogy nem? Fél, ez zseniális. Dolgopolov annyira, én annyira bírom az ilyen csibészséget, bármilyen sportágról legyen is szó, ugye, az történt, hogy visszaküldött egy labdát az ellenfelének a térfelére, és utána pedig én lemondó arckifejezéssel kicsit legyintő, és mindegy, ez nem oda ment, ahova akartam.
visszaadta neki az ellenfele, ő abban a pillanatban pung, megfordult, és dír, benyomta, és utána pedig kikacsintott a kamerába. Igen, hát igen, átot fordított, mert ugye ő már azt hitte, hogy üt egy elütést, ami jó, és aztán a dolgopoló azt elérte, és akkor gyorsan megfordult, és beütötte, és aztán kacsintott egyet. Én bírom a Monfit, egyébként nagy showman, de van egy-kettő nagy showman, nem egy igazán nagy kvalitású játékos, alakka jó egyébként, de sose fog odaérni. Aha. Tipikus az a játék, és sose fog odaérni. De azért a kedvencet búcsúztatta, mi? De Rogert azért salakon úgy elveri, mint a húzat kétszer. Tehát simán igen. És ez a szörnyű ebben a teniszben egyébként, hogy megverszi Roger Federer, de sose fog Grand Slamet nyerni. Hát Monfils a büdös életben nem fog Grand Slamet nyerni például. De közben azért salakon egész jó. De Gyoko még benn van, úgyhogy valamit... Gyoko Nadal az még érhet egyébként. Igen? Gyoko Nadal is benn van. Azt mondta, hogy Nadalra nem fogad. Salakon igen. Salakon már, igen, meg jön föld. Ez most salak. Salak. Most nem volt pénzük rendes pályára. Nem, igen, felszedték a Kevin Bortast, leszórták az olcsóbb salak. Nem, mostan a salak szezon. Most indul a salak szezon. A Nadal ugye jó, hát ő nincs még annyira formában, de salakon azért szerintem ő megugrik. Na, ha odaérnek, akkor tartom. Lassan. Jó, akkor erre visszatérünk 10 előtt. Nagy beleset történt Pétfürdőn, kiborult fél liter pálinka a kocsmába. Ja, bocsánat, jó, akkor erre ráfutottam. Szép futballi. Szombaton jön a gőzös Zircre, Károly rossz idő lesz. Azt mondja, hogy na valahogy megint kevesebb a közlekedés, viszont sokat trafi, nem baj, az a jó, hogyha minden rendben van. Püspök Ladánynál rendőrautóból Debrecen felé mérnek, Jokka küldte nekünk, Hajdúböszörménynél szintén mérnek az M35-ösön, üzente Ági. Rendőrök irányítják a forgalmat az Árpád híd Budai híd főjénél, Viki küldte nekünk koccanás a Budafoki úton, ez pedig Versi. Valamint trafi a Lánchídnál, a pesti oldalon, a szálloda előtti parkos részen készülnek a portfóliók, valamint a Petőfi híd, Budai hídfőn a Pest felé haladókat szintén mérik. Ezt Tomi küldte nekünk. Köszönjük szépen. Azt nézem, hogy van-e valami friss, de nincs. Na, egy érdekes statisztika látott kb. Egy vagy másfél héttel ezelőtt napvilágot, és azért érdemes róla beszélni, mert szerintem a lakosság nagy része érintett benne, és megoszlanak a vélemények arról, hogy adod, nem adod, mikor adod, jó a rendszer, nem jó a rendszer, ha nincs más, akkor inkább mi adjuk, ne adjuk. Ugye a hálapénzről van szó, és hát a dolog érdekes, mert hogy állítólagosan a KSH adatai szerint az ő honlapjukon közzétett adatokból kiderül, hogy a magyar lakosság tavaly összesen 8,3 milliárd Jézus, forintot fizetett ki hála pénzre. Az nagyon kemény összeg, gyerekek. Nem tudom egészen pontosan, hogy ez hogy mérik. Kit kérdeznek az orvost, vagy aki ad? Kit kérdeznek az orvost, vagy aki ad? Ugye ez egy érdekes dolog. De szerintem inkább aki ad. Igen, a beteget. Aha. De maga az összeg az egész egyszerűen megdöbbentő. Nagyon komoly. Tehát az megdöbbentő, hogy tulajdonképpen részben a magyar lakosság finanszírozza az egészségügyet. Szerintem egyébként nyilván kétségbejtő. És ugye, hát van most egy egyelőre csak törvénytervezet, vagy törvényjavaslat, miszerint ugye kezdeményeznek egy törvénymódosítást, és egyértelműsítenék a hálapénz elfogadásának törvényi hátterét, ami tulajdonképpen azt jelenteni, hogy ugye a minisztérium weboldalán megjelent egy olyan cikk, miszerint egyes büntetőjogi törvények módosításáról szóló tervezet látott napvilágot, vagyis amit eddig büntettek, azt most legalizálnák, vagyis utólag te adhatsz a törvénytervezet szerint hálapénzt, és azt az orvos elfogadhatja. Így van. Ha, tehát, ha jól végezte a munkát, mert ezzel a hálapénzzel, erről már beszéltünk egyszer, hogy ugye amikor előre odaadod a lóvét, akkor nyilván a saját kis életedet, vagy azért, aki miatt adod a pénzt, félted és próbálsz meg jobb szolgáltatást kicsikarni, ugye? Hát meg igen, a... igen. Ugye csak beszélni mondatot arról, hogy mit szeretnének, ugye azt mondja, hogy nem minősülne bűncselekménynek, az egészségügyi dolgozó utólag fogadná valamilyen juttatást egy pácienstől, aki ezzel tulajdonképpen kifejezheti azt, hogy ő elégedett. Uh-huh. Ugye? Ez olyan, mint a borra való a pincérnek. Igen. Ugyanakkor bűncselekménynek minősülne az orvos az egyébként ingyen járó ellátást valamilyen juttatáshoz kötni. Ami fura, akkor ő előre nem kérheti el, de utólag azért odasughatja nekem, hogy előre nem kérem el, de 150 a szülés. Igen, utána. De nyilván előre meg fogja mondani, hogy most ne adja ide anyuka, apuka. Így van. Megszülünk. Minden rendben volt. Jó, megszülünk, és akkor kettő lesz majd.
Szóval én nem tudom, ti hogy vagytok ezzel, de szerintem mindenki érintett benne érzelmileg. Aha. Vagy volt már hozzátartozott kórházban, és voltál kiszolgáltatott állapotban. Vagy te voltál kórházban, vagy volt pénzed adni, vagy nem volt pénzed adni. Vagy voltál olyan megalázó helyzetben, hogy adtál, belenéztek a borítékba, és visszaadták, hogy ez kevés. Vagy megalázóan néztek rád. Vagy adtak, vagy adtál, és úgy adtál, hogy tudtad, hogy nincs több, mert nem tudsz többet beletenni ebbe a borítékba, és kaptál egy megjegyzést, hogy többet szoktál de erre, hát belenéztek a borítékba, majd meglátjuk, mit tehetünk. Én nem tudom, ti hogy vagytok vele, nekem az egész rendszert gyűlölöm, az egésztől forog a gyomrom, az egész rendszer, és szerintem ez a javaslat is azért rossz többek között, mert konzervál és legalizál egy olyan dolgot, amitől szerintem mindenki rosszul van. Kivéve néhány olyan orvost, aki ezzel jól jár. Aha. Mert hosszú távon ez semmiképpen nem megoldás, hosszú távon nyilván az lenne a megoldás, hogyha ha mondjuk egyszerűen az orvosoknak a fizetését, meg az egészségügyben dolgozóknak a fizetését olyan szintre emelnék, hogy ne legyen szükségük a hálapénzre, meg ne legyen szükségük arra, hogy a napi 8 órájuk mellett még máshol praktizáljanak, meg fusizzanak. Tudja, ez lenne a megoldás. Azért ez nagyon, ez szerintem, igen, ez is egy megoldás, hogy emeljék a bért. Ugyanakkor morálisan azért ez rengeteg kérdést felvet. Én értem, hogy ő nem keres jól. Én értem, hogy őt nem fizetik meg. Én ezzel mind tisztában vagyok. De ő egyébként azt mondta, amikor elmondta az esküjét, hogy nálam 151 szülés. Egyébként nem vezetem le. Egyébként menjen máshoz. Egyébként nem gyógyítalak meg, ha nem adsz pénzt. Egyébként nem szolgállak úgy ki, mint a többi embert, aki egyébként nem tud pénzt adni. Hát, vagy ha te adsz, téged jobban szolgállak. Vagy aláteszek egy párnát. Vagy rád jobban odafigyelek, mert te fizettél. Ő egyébként erre tette fel az esküjét? Így nem, mondta ő arra tette föl, akkor tételezzük föl, hogy alapszolgáltatás mindenkinek jár. Aki állapénzt ad előre, annak jobb jár. Tudjuk, hogy nem. De ez szörnyű. Én ezért hívom a hálapénzt félelempénznek. Tudjátok, én így hívom, hogy félelempénz. Tudjátok, miért lehet jó? Jó, ez nem biztos, hogy jó, de azért lehet jó az a tervezet. Ez semmiképpen nem jó. De akkor beszéljünk. Azért lehet jó a tervezet, ugyanis előre nem adsz, utólag adhatsz, és ezzel azt éred el, hogy téged sokkal jobban fognak majd kiszolgálni, érted? Ez ugyanaz, uh-huh. mint az étterem. Hogy az, hogy a pincér kaphat borravalót, akkor ő jobban fog dolgozni. De ez nem jó. Az a baj, de az a baj hogy ez ott van a feltételes mód abban, ahogy hát fogalmazol, kaphat, persze, te is kaphat. Hát tehát, hogy igazából az a fura benne, hogy majd kiszolgálnak jól, meg a szaktudásokhoz maximálisan igazodva és ahhoz mérten a hálapénz reményében. Nem annak a reményében, hanem az orvosi esküm miatt megcsinálod, de ha te jól csinálod, még jobban csinálod, akkor lehet, hogy kapni. De szerintem ez nem jó. Tehát ez az egész, amiről ez szól, és ugye oké, hogy ez egy törvénytervezet, de mint te civil, mint beteg érintett lehetsz benne, tehát hatással van az életedre, most ez még csak javaslat, vagy tervezet. De mit csinál ez a tervezet? Ez azt mondja, hogy most működik egy rendszer, ami egyébként alapjában nem egy jó rendszer, uh-huh. hogy a beteg finanszírozza az egészségügyet, hogy a betegre bízzuk, hogy az orvos mennyit keres, hogy a beteg dönt arról, hogy félelemből ad-e pénzt, és elég-e az a pénz, megkapja-e azért a félelem pénzért kis borítékban, amit kap vagy nem kap. Oké, hogy te utólag adhatod át, de konzerválod, ami most van. Nem azt mondod, hogy oké, gyerekek, hát ez eddig is törvénytelen volt, és nem adunk, és megpróbálunk az egészségügy színvonalán emelni, hanem a betegekre bízzuk, hogy kicsit akkor 8 milliárd forinttal finanszírozzák meg ezt a dolgot. Tehát semmiféleképpen nem jó, és szerintem szent meggyőződés egyébként, hogy az orvosok nagy része is egyébként gyűlöli. Uh-huh. Tehát azért ez külföldön nincsen. Nyilván mások a bérek. És nézzük meg azt, hogy az orvosok, mentőápolók, védőnők, egészségügyben dolgozók szeletéből mekkora szelet, aki kap. Tehát nem igazságos az elosztás sem. Hát. Hiszen vannak olyan kiemelt szakágak, ahol mondjuk az orvos találkozik vele, de az egészségügynek azért számos olyan szeglete van, ahol te nem adsz. Uh-huh. Nem adsz a röntgennél, igen, nem biztos, nem hogy adsz jó. Az altató orvosnak, nem biztos, hogy adsz, viszont van, akinek meg nagyon sokat adsz. Tehát eleve nem igazságos az elosztás. Kettő, hogy én félelemből vigyek be pénzt, és azért adjam, hogy akkor jobb kiszolgálást kapjak, mert félek, hogy egyébként nem kapom meg. És hát ráadásul, ezt akarják hát ez... megváltoztatni ezzel. Hogy utólag adod. Hogy utólag adod, ha elégedett vagy, akkor adj. Akkor lehet adni egy kvázi jutalomként, érted? De hát akkor, ha adható és utólag adható marad, akkor tulajdonképpen ez az egész rendszer életben marad ezzel az egész hálapénzzel. Ez így igaz. Csak az egészségügy helyzet ezzel nem fog megoldódni, ezt én sem mondtam. Egy kicsit talán azt veszi ki annak az élét, amit te mondasz, hogy ez félelempénz, hogy előre oda kell adnod, hogy
hogy ne hallj meg a műtőasztalon. De valamilyen formában akkor azt is elvárják, hogy vald be ezt az összeget, nem? Az most adózásilag én ezt nem tudom, hogy ez hogy működik. Adózod, nem adózod. De akkor nem mindegy, hogy most legális vagy nem legális. Tehát, hogy itt egy névleges dologról beszélünk akkor, hogyha neked erről nem kell információt közölnöd. Akár orvosként, akár adományozóként, vagy betegként, aki ad. Tehát, hogy ez is olyan fura, hogy most akkor nem mindegy. Hát, hogy csak egy szó. Legális, illegális. Uh-huh. Büntetik, nem büntetik. Hát igen, csak itt most az utólag, vagy előre adod. Szerintem ez az egész szörnyű, hogy állsz ott a folyosón, toporogsz a kis borítékoddal, jön a doki, belenéz, nem elég neki, nem tudod, hogy mennyit adjál, nincs több neked, nem tudsz többet adni, és bent fekszik mondjuk az anyád, és te odamész 20 000 forinttal, tömködöd a zsebébe, mindegy, hogy kinek, mert abban bízol, hogy ezáltal ő egyébként nem hal szomjan délután 3-kor, és visznek neki új párnát, és mert egyébként nem biztos, hogy a nővértisztet a kivitelen megteszi, csak akkor teszi meg, ha van 5 000 forint a zsebébe. Okay. Ha nincs, lehet, hogy azzal jobban foglalkozik, akinek van. Tehát az egész rendszer szerintem nonsens. Jó, de azantól kezdve ez az ország nem ad hála pénzt, akkor mi történik? Nézzük meg. Akkor a te anyukád, aki kórházban fekszik, vagy valakinek az anyukája, senki nem ad hálapénzt mostantól. Összefog az ország, senki nem ad hálapénzt. A te anyukádat jobban ki fogják szolgálni, lesz új párnája, megitatják délután 3-kor? De akkor az a megoldás, hogy életben tartom és adok? Hát nem tudom, nem. De a szemlélet, mert itt most két dologról, arról beszélünk, hogy az egy szemlélet. Nem az ember feladata. Tehát én úgy megyek oda, én azt gondolom, hogy az orvos, a nővér, mindenki, aki a hála pénzben érdekelt, az egyébként elégedett azzal, amit kap, megkapja a fizetését, őt ezzel megbecsülik, megfizetik, kvázi nem az én dolgom egyébként, hogy adjak még hála pénz és 20 000 forintot nyomorultul folyosor. Aki volt már, de tudod, hát te egy toporogsz, nem tudod, félrehívod, az egész egyébként gyomorforgató, úgy megalázó, oda, hogy bízol neki benne, is, hogy akkor is megkapja a szeretted azt a szolgáltatást, azt a minőséget, azt a törődést, azt az odafigyelést, ha adsz, meg akkor is, ha nem adsz. Okay, mert egyébként ez nonsens, hogy fura, hogy akkor van tiszta párna, akkor van odafigyelés, akkor van megitatás, amikor adsz pénzt. Igen, én értelek, akkor csak van rá idő, nem fog megoldódni. Igen, csak tudod, ez az egész, azért az hogy ők alul fizetettek. Én szerintem a fiatal orvosok például ezt egészen biztos, hogy gyűlölik. Tehát azt gondolom, hogy nagyon sokan azért mennek el, mert az egésztől a gyomruk forog. Uh-huh. Tehát itt van egy alapbér, és megkapják a pénzt, akkor itt marad, csinálja, nem fogadja el. Tehát ezt azok tartják leginkább, mondjuk orvosok, egészségügyben dolgozók is akarják életben tartani, akik ebből egyébként baromi jól élnek, és nem érné meg nekik, hogy kapjanak egy jobb fix bért, viszont ne legyen hálapénz. Azok nyilván ütik az asztalt, hogy de ez egy jó rendszer, és lobbiznak, hogy maradjon. Na de miért? Egyébként az óvónő zsebébe teszel, hogy alul fizetett? A védőnő zsebébe egyébként teszel, hogy alul fizetett? A tűzoltó zsebébe teszel, hogy kijött eloltani a házadat, és alul fizetett? Nem. És akkor miért teszünk az orvos zsebébe? Mert még kiszolgáltatott. Hát de az égő házad mert ott ugyanaz. Fekszik az anyád, és azt akarod, hogy biztos, hogy megmentsék az életét. Nyilván a védőnőnél, az óvónőnél, nem tudom. Az égő házad, ott is életről van szó, de ott nem teszel. Érted, mit mondok? Tehát, hogy az én feladatom azzal törődni betegként, hogy ő rosszul keres? Szerintem nem. Nem. Nem, abszolút nem, csak ezzel nem oldódik meg a rosszul keresés. Értitek? Hát nem az állampolgárnak a dolga az, hogy mondjuk a fizetési emelések helyett mondjuk pénzt tegyen az orvosoknak a zsebébe. Igen, pontosan ezért működik a rendszer, amit a Balázs mond, hogy az életedért vagy a szeretted életéért küzdesz akkor, amikor átadod a pénzt, és remélsz neki jobbat. De. Én is voltam ilyen helyzetben, tehát amikor nekünk egy orvos bemondta, hogy nála mint tudom, szülés 150, a gyomrom forgott. Ja. És ott feküdt, és már azt is megkérdezte, és meg kellett kérdeznem, hogy mennyi. És mi azért mentünk most el egy olyan helyre, mert nem akartam ezt újra átélni, de feküdt bent a nagymamám, aki szegényként már nem ér, feküdt bent az apám, és tologatod a zsebükbe, mert félelemből adott, hogy akkor biztos jobban odafigyelnek, és megmentik az életét. Mi is életben tartjuk, de életben is tartatják velünk. Jó, megkérdezünk mindjárt egy dokit erről, hogy mit mond, mi lenne a megoldás. Nyilván persze alapjában nem lehet más mondani, mint hogy magában az igazságos béremelés persze, de mégis megnézzük, hogy mit mondanak erről hallgatóink. Írjátok meg nekünk, hogy ti milyen helyzetbe kerültetek már, állva a folyosón, beteg hozzátartozókkal, mit mondott, elég volt, nem volt elég, dobtak-e vissza borítékot, hogy kevés. Az igazán megrendítő, megrázó eseteket várjuk. Mert volt ilyen is azért. Nálunk nem ennyi, nálam nem ennyi. Jaj, csak ennyi, ennyi telt, ugye? Hát azért ismerjük ezeket az eseteket, hogy nézzük meg ezt az oldalát is. És mindjárt fölhívjuk dr. Ténes Tamás, a Magyar Rezidens Szövetség elnökét. Mondjál, hogy szerintük mi a megoldás? Ránk nézve, az orvosokra nézve, a betegekre nézve, és mindenkire, aki ki van szolgáltatva. Mert hogy mindannyian részesei vagyunk ennek a dolognak, nem? Vagy ott dolgozóként, vagy betegként, vagy előbb-utóbb
hozzátartozóként vagy betegként. Jó, úgyhogy várjuk az SMS-eket, mi pedig jövünk Ákos hírei után. 3:49 lesz pontosan 4 perc múlva. Egy nagyon érdekes témával foglalkozunk, ugye? Kiderült a KSH adatai alapján, hogy 8,5 milliárd forint hálapénzt adott az ország, ami iszonyatosan nagy pénz, és hát a legnagyobb részét egyébként kórházi orvosok kapták. Arról beszélgetünk, hogy az ember, aki ugye a másik oldalon van, mennyire kiszolgáltatott, adott, nem adott, kinek milyen története van, hogy lehetne ezt a rendszert eltörölni. Feri azt mondja, hogy az utólagos az talán nem annyira rossz. Én azt hiszem, hogy akkor azzal az egészet újra legalizáljuk, és továbbra is életben tartjuk. A fene se tudja, hogy mi a jó. Mindenesetre az biztos, hogy azért azt meg kell jegyeznünk, és mindenkinek van személyes véleménye a dologról, persze, meg az ember kicsit talán indulatos, hiszen voltál már hasonlóan kiszolgáltatott helyzetben, hogy azért van az egészségügynek egy olyan jelentős része, akik vagy nem érintettek benne, mégis minden nap bejárnak, becsülettel dolgoznak, és csinálják, és nagyon keveset keresnek, vagy vannak olyanok is, akik mondjuk elfogadhatnák, de lelkiismereti okokból nem teszik, és mégis ugyanúgy végzik a munkájukat, és nem tesznek különbséget a között, hogy valaki felajánlott, valaki nem ajánlott föl. Tehát azért ezt is hát azt el kell mondani, illetve azt, hogy nyilván a magyar egészségügyet azért az is működteti, hogy sokan úgy dolgoznak gépbérért, hogy közben a lelküket, a szívüket beleteszik, és erre tették föl az életüket, tehát róluk sem szabad elfeledkezni. És a legtöbb esetben hát ők részesülnek legkevésbé a hálapénzből. Így van. Pont azok, akik egzisztenciálisan a legjobban vannak kiszolgáltatva az egészségügyben, ők kapják a legkevesebb hálapénzt. Hát persze, vagy egyáltalán nem, mert nem abban a szegmensben dolgoznak, ahol az ember a zsebébe nyúl, hanem alapból elmész, nem tudom, tüdőszűrésre, megcsinálják. Ott se adsz, nem? Hát. És közben lehet, hogy nem tudom, 100 000 forintot keres havonta, és ugyanúgy megérdemelni. Mert ugyanúgy rosszul keres, és ugyanúgy az egészségügyben dolgozik. Na mindjárt megkérdezzük, mi lehet a megoldás. Dr. Dénes Tamás, a Magyar Rezidens Szövetség elnöke itt van velünk. Tamás, jó reggelt, hello! Hálapénzmentes jó reggelt! Hálapénzmentes jó reggelt! Hello. Hallgattál minket az előző fél órában? Igen, hallgattam az előző blokkot, és az igazság, hogy nagyon jól körülírtátok a problémakörét a hálapénzrendszernek, és itt a pénzről is volt szó, hogy most 8 milliárd, vagy hány milliárd, ami megsugom, hogy szakértői anyagokban ennek a 10-szerese jelenik meg. Mindenesetre nem lehet mérni a hálapénz jelenségét, és a Magyar Rezidens Szövetség soha nem is foglalkozott azzal, hogy ki mennyit kap, mert mi nem bűnbakokat keresünk, hanem a problémára egy megoldást keresünk. Tehát mi már elkönyveltük azt, hogy a hálapénzrendszer rossz, és azért tettük ezt, mert nem működik így a rendszer. Tehát, hogyha topzódna a rendszer szakdolgozókban, nővérekben és orvosokban, és nem menekülne mindenki külföldre, vagy másodállásba, vagy inkább elmegy egy plázába dolgozni nővérként, mert többet keres, akkor azt mondanánk, hogy nem foglalkozunk a hálapénzzel, mert működik a rendszer, de nem működik a rendszer. És nagyon jó szavakat fogalmaztatok meg, hogy a félelem vére, még lehet, hogy tőled plagizáltuk, Balázs, mert mi végeztünk egy reprezentatív felmérést, a Finanszisztertés segítség, és rákérdeztünk, hogy miért adnak a betegek hálapénzt, és igen, a félelem. Én ezt évek óta félelempénznek hívom. Tehát én így hívom, mondom, hogy félelempénz, hogy ott állsz, szorongsz, és adsz, hogy jaj, csak segítsenek, vagy jaj, csak jobban figyeljenek. Tehát ezt alapjából félelemből adod, nem? Ez a nagy része, de a másik része a szolgáltatás, vásárlás, hogy valamilyen plusz szolgáltatás akar a beteg ezzel megvásárolni, és nagyon kevés beteg mondta azt, hogy igazán hálából hagyja, de megkérdeznék, mit értett hála alatt, kiderülne, hogy valójában nem hála, hanem hát keresed a nővért, kezd az orvos, akkor adok pénzt, akkor ez valójában nem hála, hanem ilyen gazdálkodásban működő rendszer szülte kényszer. Hát én dolgozom Angliában, és kérdezték, hogy akkor mi a hála. Mondom, az a hála, amit ott is megkaptam, meg nyilván a magyar rendszerben is többször, hogy oda jött a hozzátartozó, tudták, hogy jövök itt a Magyarországra, és hosszabb ideig kellett a papát kezelni, hogy jaj, nagyon szépen köszönjük, megrázták a kezem, a szememben néztek, és azt mondták, thank you very much, ez a hála. Na jó, akkor mi a megoldás? Tehát, hogy mi van a fejetekben? Tehát, hogy vannak, akik ugye ezt életben tartják, hiszem azt, hogy vannak azért olyan orvosok, akik nem úgy gondolkodnak, mint te, mert nekik ez egy nagyon jó rendszer, jól keresnek ráadásul, mert 40 éve orvosok plusz kapnak hálapénzt, és hülyék lennének lobbizni az eltörlés mellett. De szerintetek akkor mi a megoldás, hogy mi betegek, vagy kiszolgáltatott emberek, hogy tudunk ebből kijönni? Nyilván ti is, mert szerintem ti se szeretitek ezt, vagy ez nektek sem jó, de mi lehet a megoldás? Azt tudni kell, hogy a 90% az orvosoknak amúgy elutasítja a hálapénzrendszer intézményét, csak a jelenlegi rendszerben nem tud mit tenni, és akkor itt jön a megoldás rész. Ugye megnéztük, hogy miért adnak a betegek hálapénzt, ezeket a motivációkat kell semlegesíteni, tehát hogyha fél, akkor meg kell őt győzni arról, hogy a magyar egészségben úgyis meg lehet gyógyulni, hogyha nem adsz hálapénzt, mit kell ezt tenni, megfelelő számú nővért, orvost kell itthon tartani, a mutatókat, hogy milyen minőségben gyógyítunk, azt nyilvánosságra kell hozni. Fogalmat sincs, mikor bemész, és valójában adsz egy orvosnak pénzt, hogy az jó vagy rossz orvos, csak úgy hallottad, hogy az egy jó orvos, miközben
ha maradjak az angol példánál, rámennék egy angol orvosnak a nevére, ortopédra meg tudnám nézni, teljesen nyilvános mindenki számára, nem csak az orvosoknak, hányat operált, abból hányan haltak meg, ez ennyire nyilvánosod kint. És mi azt mondtuk, hogy nyilván a bérrendezés az alapja mindennek, tehát ez egy olyan probléma, amit meg kell oldani, és aztán jönnek a különböző szabályozó rendszerek, például az orvos érdekeltségről szoktunk beszélni, motivációról, érdekelté kell tenni az orvost akkor is, hogy lemenjen a műtőbe operálni, mert nem kap állapénzt, és ezt egy teljesítmény alapú finanszírozásban kell keresni, és például, hogyha már rezident szövetséget kérdeztétek meg, érdekelté kell tenni abban, hogy inkább oktasson, mint operáljon, nyilván, hogyha több honoráriumot kap ezért. Komoly szakértő anyagok születtek, nyilván ezek nem kerülnek nyilvánosságra, mert a politikai döntés nem született meg, hogy az egészséget valójában át akarják alakítani, és itt rátérnék a kedves hallgatóra, hogy mit meg kell érteni, nem bírnak szamás béréről van szó. Mi elmehetünk Angliába, vagy Németország, vagy Svédországba dolgozni, itt valójában a hallgatókról van szó, rólatok van szó, hogy lesz-e megfelelő szintű ellátásotok, és mi mindig mondjuk... Hát a kettő összefügg, mondja, persze, ha van megfelelő bér, itt maradnak az orvosok, ellátnak, ha nincs, elmennek, én meghalok a kórházban. Tehát, hogy egymástól függünk, együtt mozgunk, egy azon rendszerben, persze, tehát, hogy itt mindenki kiszolgáltatottja ennek a rendszernek tulajdonképpen, ti is, nem mi lehet is, persze. A bérrendezést, és bocsánat, hogy szabadba vágtam, de ez nem a nagy összeg. Azt tudni kell, hogy Magyarország évek óta jóval kevesebbet költ, és nem pénzről beszélünk, arányokról, mondjuk mint Csehország, tehát ha ugyanannyit költenénk arányosan a központi költségvetésből egészségügyre, akkor megoldódna minden. Jó, de akkor a beteg tudja, hogy a doki jól keres és nem ad? Tehát engem leszoktathatsz, hogy akkor én nem adok, nem akarok még egy kicsi plusz tenni, hogy még egy kicsit jobb szolgáltatást kapjak? Vagy a doki akkor nem fogadhatja el, persze? Hát nyilván, hogyha a megfelelő szintű bérek életbe lépnek, tehát a bérrendezés megtörténik, akkor életbe kell lépjen ez a jogszabály, amit most nem amit most terveznek, amit mi mondunk, hogy a bérrendezés után minden típusú hálapénz az bűncselekménnyé váljon, és nyilván azt is büntetni kell, aki elfogadja, és azt is, aki adja, mert az valójában korumpál, tehát az valójában megveszteget, de ez csak a folyamat végén lépett életbe. Tehát az sem jó, ha most 2015. április 17-én én bűncselekménynek nyilvánítok minden hálapénzt, az sem jó, ha megengedem, hanem a politika egy mély levegőt kellene vegyen, és azt mondja, ami jár az egészségügynek, azt beleteszem, de ő csak akkor fogja beletenni, hogyha a hallgatókat érdekli. Most mondok egy egyszerű példát, miért fontosabb az, hogy én interneten vasárnap tudjak rendelni a közeli plázából egy kis chipset, hogy a valóságot meg tudjam érni, de az egészségügyén nem megy ki senki az utcára. Persze, hát ez nehéz kérdés, ez évek óta pártpolitikától független, ez minden kormány szenved, ez évek óta nem nyúl hozzá senki, nagyon sok miértje van, persze, hát ezt nyilván sokkal jobban tudjátok. Mi betegek mit tudunk csinálni? Ugye, hát ez a kérdés. Mondjad fel. Én azt érzem, hogy kicsit fordítva támadunk, gyerekek. Tehát, hogy itt az hangzott el a te részedről is, mindenki részéről, hogy tegyük rendbe a fizetéseket, és akkor jó lesz. Ha most a hálapénzt elvesszük először, és az egészségügy támogatása egyébként nem jön rendbe, a bérek nem emelkednek, akkor mit értünk el? De nem, hát Tamás azt mondta, hogy ne vegyük el addig, amíg nem tesszük rendbe, tehát egyik sem jó. De hogy büntetendő lesz, érted? Uh-huh. Az, hogy te hálapénzt adsz, akkor megbünteted. Tehát ettől nem lesz több pénz az egészségügyben, ha nincs hálapénz, jól érzem? Természetesen, de amit a lakosság tehet, például, ha megkapják az engedélyeket a szakdolgozók, a május 12-én valószínűleg egy utcai demonstráció lesz, és büszkék vagyunk a nővéreinkre, hogy nekünk orvosoknak amúgy példát mutatnak érdekvédelemből, de nyilván mi, mint Magyar Rezident Szövetség, mi támogatni fogjuk őket, és ők várni fogják a lakosságot is, nyilván egy néma menetben, vagy nem tudom, hogy fogják megszervezni, mert akkor fog politikai súlyunk lenni, hogyha látják, hogy ez szavazatot is jelent. Mondom még egyszer, nem fontos az embereknek, hiába van a magyar kultúrában ez, hogy jó egészsége, csak egészség legyen, az lehet, de nem az, hogy egészségügy legyen. Tehát valahogy az értékrendeket helyre kell tenni, és nem mutogatni az egészségben dolgozókra, vagy akár az orvosokra, mert ezt a rendszert három fél tartja fent, a mindenkori politika, a mindenkori társadalom és a mindenkori orvos társadalom. De most igen, hát az egész hálapénz, ebben bűnös vagyok én is, hogy adom, bűnös vagyok én is, hogy félek és adom, de nem lehetek közben bűnös, hiszen félelemből adom, bűnös vagyok, elfogadom, nem fogadhatnám el, de elfogadom, mert rosszul keret. Tehát az egész egy baromi bonyolult dolog, persze. Igen, jó, Tamás, értjük, amit mondasz, egyébként nyilván, hát drukkolunk, hogy ez a dolog ez megoldódjon. Hát valójában önmagatokért drukkoltok, még egyszer, mert hát nem fogunk menni, de ti nem tudtok elmenni gyógyulni máshova. Tehát ez egy közös harc, és össze kell fogni, és nem mindig a hálapénz éhes orvos jelenjen meg a kommentekben a hallgatók által, hanem inkább az, hogy bocsánat, ezt támogatni kell, itt a szakdolgozó is nagyon keményen dolgozik. Persze, nagyon erről keményen beszéltünk. Dolgozik. Hát csak mondok egy példát, ezt nem tudják a hallgatók, itt magashoz adtam a szó, de egy szakorvos nem keres 800 nettó forintot óránként.
ha a hivatalos alapbérét vesszük. Tehát egy rezidens 500 forint alatt ér ügyel egy óránként, vagy soró, vagy a nővér, azt ne is beszéljünk gyakorlatilag. Hát azért már azt tudja, hogy milyen bérek vannak persze az egészségügyben. Hát, igen, egyébként, igen. Ha ez a törvénytervezet, ez mondjuk valóságá válik, és ti utólag elfogadhatjátok az adózott jövedelemnek számítana, tehát aztek azt be kell majd írni, hogy én elfogadtam 3 milliót ebben az évben, és adózok, hogy az átmegy, odaadom, elrakom, és senki nem beszél róla. Ha hát mondjuk ez a tervezet, ami most van, ez valóságá válik, hogy utólag adható. Azt tudni kell, hogy 2013. július 1 előtt ugyanez volt, amit most életbe akarnak léptetni, és akkor az RCA törvényben ott volt, hogy mind a borravalóval tettek minket egy sorba, hogy be kellene vallani. Be kellene vallani, nyilván. Nyilván ezt nem tudom, hogy mennyire teszik meg a kollégák. Én, mikor elfogadtam hálapénzt, akkor én beírtam, volt egy ilyen sor, nem hogy hálapénz, ilyen nincs a NAV-nak a formanyomtatványán egy ilyen sor, de hogy egyéb jövedelem, és oda be kellene írni. De nyilván semmiképpen ez nem megoldás, hogy hogyan rendezzük a hálapénz sorsát, mert 2009-ben Veszprémben összeálltunk, 10 általában a sebész rezidensek voltunk, megundorodtunk a állapítás rendszertől, én is elfogadtam, de végigmentem ezen a stációkon, hogy elfogadom, aztán lassan elvárom, és hogyha beteg nem ad, akkor kialakul bennem egy ilyen ellenszer. Na, amikor ez kialakult, akkor azt mondtam, bocsánat, hát úgy végig gondoltam, hát én nem ezért lettem orvos. Hát ezért indítottuk az egészet, hogy azért ott állva nem erre esküdtetek, hogy ha van pénzed, meggyógyítalak, ha nincs pénzed, nem én értem, hogy rosszul kerestek, de sokan keresnek még rosszul ebben az országban, a mentalitás van, is fura. Elfogadom, és akkor hozzányúlok, diszett a kivételnek. Jó, Tamás, nagyon sok SMS jött, úgyhogy kell még a hallgatóinkkal foglalkozni. Köszi, hogy elmondtad. Nagyon reméljük, hogy lehetőség. Megoldódik. Hát ez egy nagyon nagy massza évtizedek óta húzódó nehéz dolog. Hát egyszer csak lesz megoldás leginkább a betegek miatt és a hallgatói miatt. Tamás, köszi, jó munkát nektek, ciao. Hello. Na nézzük, mit írnak a hallgatóink, kinek milyen tapasztalata van. Mondom még egyszer, hogy azért nem általánosítva az egészségügyben dolgozókra. Szélsőséges eseteket kértünk, hogy ki hogy toporgott a folyosón, adott át borítékot, milyen megalázó helyzetekbe került, hangsúlyozzuk tényleg, hogy azért ez nem minden egészségügyben dolgozóra igaz, sőt, vannak hál' Isten még mindig jelentős számú kivételek, akik azért szívből, becsületből, munkaszeretetből és alázatból dolgoznak, nem azért. És ha nem kapnak, vagy ha el is fogadják, de ha nem kapnak, a nem kapottat ugyanúgy kiszolgálják, és ugyanúgy próbálják meggyógyítani. Azt mondja, hogy 15 ezeret adtam a nőgyógyásznak egy 10 perces műtétért, megkért, hogy kontrollra már ne hozzá menjek, keressek mást. Így egy hallgató, azért érdekes esetek vannak, igen. Kisfiammal voltam várandós, első szülésemből tanulva orvost fogadtam, azt hittem, folyamatosan elmaradt a rendelés, így mégis a kórházba jártam be ultrahangra, eljött a hajrá, kérdezték, van-e orvos, mondtam, hogy ki, mire azt mondta a telefonban, hogy rendelés nem tud jönni. Másnap mosolyogva meglátogatott, és azt mondta, jobban kellett volna ápolni a kapcsolatot. Na ez az a legalja. Na igen. Tehát itt el is várta az orvos a pénzt, és jelezte is. És akkor belefért volna. A hálapénz utólag adható lesz, ugye a javaslat szerint, de mihez képest utólag? A legközelebbi kezeléshez képest az előre adás. Érdekes meglátás. Utólag adom, de hozzád megyek legközelebb is, akkor viszont már tudod, hogy én mennyit adtam. Csak hát ugye vannak a reményben mész, hogy nem lesz következő kezelés. Igen. Nekem az altató orvos a rossz indulatú daganat miatti műtét előtti napon a párom jelenlétében a vizsgálaton annyit mondott, 40 ezer, vagy nem tudja garantálni, hogy felkelek. Aha. 25 éves voltam, igen, hálás. Na most ez konkrét zsarolás. Azaz. Persze, 2005-ben. Azóta is jó véleményem van erről a dokiról. Négy gyerekem születése után egy nappal meglátogatott a szülősznő, akinek boríték hiány kezébe adtam 20 000 forintot, mire ő azt mondta, hogy ők a nőgyógyásznál ennél sokkal több pénzért dolgoznak. Ez majd 6 hónapja volt, azóta se vagyok biztos, hogy jól tettem, és nem is vagyok túl rajta. Nagyon megviselt az eset. Köszi, írja egy hallgatom. Angliában élek, az állami egészségügyi szolgáltatások ingyenesek, legyen szó bármilyen betegségről, hálapénze való megvesztegetésért feljelent az orvos. De kemény. Oda akarod adni a borítékot, és mondja, hogy uram, akkor együnk a bíróságra. Igen, mai napig, ha hazalátogatok, kiborulók, mikor nagymamám és édesanyám azon vitáznak, hogy a szívorvosnak mennyit kéne adni. Ilyen helyzetek azért nem, hogy ott állsz tényleg, és vajut. Egy mentős kimegy, összeszed egy eszméletlen balesetest, tuti nem kap hálapénzt, pedig az év minden napján megteszi, éjjel és nappal, ugyanúgy 70-80 ezerért, velük mi lesz, se légkondi, se fűtés, a megbecsülése nagyon, mégis az orvosokról beszél mindenki. Írja egy hallgatónk, ez is egy jogos meglátás. Balázs, hidd el, hogy nálunk jobban senki nem rüheli a hálapénzrendszert, és hidd el, hogy nagyon kevés az, aki elvárja ezt, anélkül nem végzi a dolgát, a legtöbben nem luxusautóért dolgozunk, hanem azért, hogy eltartjuk a családunk, a gyermekeinket, és hogy ne kelljen külföldre mennünk egy gyermekorvos üdvözlettel, írja egy hallgató. Igen, csak a nem várom el, meg a nem fogadom el között azért van egy kis különbség. A nagyon fontos mondat, így van. Két különböző kórház, egyiknél sem adtunk pénzt, az elsőnél tökéletes ellátásban volt részünk,
a másik kórházban alig foglalkoztak velünk, kiderült, előre kellett volna fizetni heti fix összeget a dokinak. Boris írta ezt a szomorú tapasztalatot. Édesanyám egészségügyi dolgozó, soha nem fogadott el hálapénzt, mert igaz, alulfizetett, ő azt vallja, azért lett egészségügy is, hogy segítsen, legyen gazdag az vagy szegény. Erről is beszéltünk, hogy vannak azért így dolgozók és így élők az egészségügyben, igen. De nagyon nehéz lehet egyébként ez is azt mondani, hogy nem fogadod el. Tehát most én arra gondoltam, hogy véletlenül hát lediplomáztunk volna, így orvosilag, és keresem itt 150 ezer fontos. Hát ki az, aki nem tud mondani? Igen. Ugye? És 10 óra dolgozol, és hétvégére is be vagy igen, írva. És be vagy, és nem látod. Hibás vagy, hogy elfogadod. Ez egy másik óriási felelősség, nap mint nap. Nem vagy hibás egyébként. Én azt mondom, hogy ha azon feltételhez kötöd, hogy jobb szolgáltatást adok, vagy jobban figyelek vagy rád, hibás. Akkor vagy hibás. Ha ugyanúgy dolgozol mindenkinek, ha ugyanúgy dolgozol, és aki ad, elveszed, akkor ez a rendszer most jelenleg így működik, nem. Ha a fejedben ott dől el, hogy te adtál, téged jobban kiszolgálak, te nem, és már úgy megyek oda, hogy elvárom, szerintem az a hiba. Tehát az elvárás alapján működő. Hogy én elvárom, és akkor rád nézek, többet foglalkozok veled. Ha nem várom el, és ugyanúgy szolgállak, és ugyanúgy gyógyítalak, de a végén kapok, és elveszem, hát basszus, legyünk őszinték, azért nem megyünk át, szente ki az, aki nem ezt tud mondani. Persze. Nem? Szerintem az elvárásom van, hogy elvárom-e, hogy akkor jobban a többet foglalkozom vele. Ha tudod, hogy a többet foglalkoznál vele, akkor az felépülne, előbb épülne fel, vagy egyáltalán rendbe jönne, de nem kapsz pénzt érte, ha nem csinálod meg, na az. Na jó, hát köszönjük az SMS-eket. Komolyabb téma volt, de hát kell vele foglalkozni, igazából azt gondoljuk, hogy hallgatóink, mi is, minek érintett ebben a dologban. Reméljük, hogy előbb-utóbb lesz megoldás. Hármasugrás játszunk már, itt is van a hallgatónk. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggel! Sziasztok, jó reggel, Orsi vagyok. Orsi, honnan hívtál minket, hello? Budapestről éppen félreálltam egy benzinkútnál. Na, hát milyen szabályos vagy te, hogy félreállsz. Főleg ma. Főleg ma, aztán pláne, mert hogy igen, van egy nagy ellenőrzés van. Mivel foglalkozol, Orsi? Hát érdekes, mert én is az egészségügynek egy területén dolgozom, de egyébként dolgoztam ápolónőként is, és egyébként voltam egészségügyi szakoktató is, tehát hogyha gondoljátok és beleszérünk, akkor egy pár gondolatot én egy mondatot fűsz hozzá gyorsan, nincs sok időnk, mert azt hiszem minden aspektus megközelítettünk, de te mint érintett mondj egy mondatot, persze. Hát tőlem biztos, hogy nem lett gazdagabb a hálapénzrendszer, mert én soha nem adtam. Én amikor úgy éreztem, hogy megvoltam elég, nem is az, hogy megvoltam elégedve, hanem a köszönetemet a ápolóknak a munkájuk iránt én igazából úgy fejeztem ki minden esetben, hogy egy nagy ajándékkosarat készítettem nekik. Tudtam, hogy mi az, amire szükség van egy kórházban, tea, kávé, ez jó, de szerintem ezzel nincs baj. És ebbe az a jó, hogy ebből mindenki részesül. Mert ugye a hálapénzben az a legnehezebb, hogy most kinek ad, ő foglalkozott, nem foglalkozott vele. És akkor így egységes szerintem, illetőleg még egy dolog, hogy amit mondott Tamás is, hogy a köszönöm. Tehát úgy képzeljétek el, nekem volt olyan karácsonyom, 24-én vitték el a betegeket ugye eltávozásra, odaadtuk a gyógyszert, a papírt, a mindent, és 10-ből 9 hozzátartozó annyit nem mondott, hogy boldog karácsonyt. És higgyétek el, hogy ez sokkal jobban hiányzott, mint az, hogy bármennyi pénzt a zsebembe tegyen. Hát igen, és ezt még hány szakmában dolgozó mondhatja el magáról, nem? Igen. Igen, nézzük az óvónőket, lehet, hogy 3 év alatt a szülőtől egy köszönömöt nem kap, közben neveli a gyerekedet, igen. Igen. Nem mindig a pénzbe kell gondolkodni igen. A hála szinonimájaként. Jó, most játszunk, jó? Jaj. Milyenek a kérdések, Jani? A másodikig menni fog, a harmadikat én már nem ajánlom. De ha Janinak most egy 5000-es egy borítékban letenne, akkor van a pénze. Akkor is elbuknád, de én eltenném ezt is. Itt szól az első kérdés nyakba akasztóját. Melyik szuperhős nevelőapját alakította a filmvászon Kevin Costner? Nem tudnám. Mi van? Nem tudnám. Szuperhős nevelő apja Kevin Costner. Hát igazából szuperhős nekem az a Superman, tehát túl sok lehetőség nincsen szerintem. Van! Marad egy mákod van, mert még egyébként legalább 30 szuperhőst fel lehetett volna sorolni, de tényleg így volt Kevin. Az acélemberben, 2 évvel ezelőtti film. Én nő vagyok, tehát én nekem a Superman az egyedüli szuperhős. Pókember az valami más. A nem Batmanen tudom. Kívül az összeset utálom. A Hulkot, a Superman, a Pókember, csak a Batman. Az igen. Jó. A sötét. Mm-hmm. Az jó, igen. Főleg a Christopher Nolan rendezi. Menjünk tovább? Mehetünk. Harmadikra mondtátok, hogy az lesz húzós. Baseball sapkáért, Morning Show-s baseball sapkáért. Így szól a második kérdés. Melyik ország fővárosának folyója a Tevere?
Olaszország? Így van. Nagyon jó. Így is van. Az egykori Tigris. Harmadik kérdés, sportos kérdés, ennyit tudunk de segíteni. Dehogyis a Tigris, de hülye vagyok. Jaj, Tigris istenem. Az Eufrates. Az, mit? Tigris is az Eufrates. Nehéz sportkérdés? Hát ugye mi a nehéz, a témakör tudom elmondani, kinek mi a nehéz kérdés. Hát próbáljuk meg, nem tudom. Itt szól a harmadik kérdés Morning Show sorájött. Melyik legendás, kétszeres aranylabdás labdarúgó beceneve a császár? Császár. Mostani? Egyébként, hát, ennyit segítetek? Legendás, kétszeres aranylabdás, nem, hát már nem. Nem. Futball közelben van még, de már, már régóta nem focizik. Rúgja a bőrt, a lasztit. Tenyészti a bogyót. A bőrbogyót passzolgassa. Albert Florian? Nem, ő egyszeres aranylabdás volt, ez az illető. Egyébként abban igazad van, Albert Florinak is ugye császár volt a beceneve. Császár volt a beceneve, igen. Ő egyszeres aranylabdás, ami fantasztikus teljesítmény, ugye egyetlen magyarként, nem, Franz Beckenbauer, erről van szó. Hát a császárral és az Albert Florival szép megfejtést mondtál. Igen, hát, igen. Nem jól volt a segítség. Igen. Na nézzük, mennek az ajándékcsomagok, hát a Tiki Taki. Mi volt ez? Mi az, hogy most? Mi az, hogy most? Boom. Most boom. Mi volt ez a... Beléd ment valaki? És látom a visszapillantóban. Most boom. Meglökött valaki? Ez mi volt ez? Most boom. Nem csak bácsfele is figyelek, mert közben próbáltak volna segíteni. Próbáltak ellopni a kocsit alól. De valami másik autóból átkiabáltak? Nem, SMS-ben. Ja, hogy valaki közben észrevette, hogy te játszol. Aha. Igen. Határozatlan kis bumbocska volt ez. Segítséget. Orsi, nincs ajándékcsomag. Nem baj, de már így is. Legalább a hétvégén jól lesz, beszéltem veletek. Na, hát ennek örülünk, ha egy kicsit boldogabban teszed le, mint amikor felvetted. Köszi a játékot! Köszönöm, sziasztok! Ciao, hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. 9 óra múlt 3 perccel jövünk Ákos hírei után. 9 óra múlt, pontosan 18 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello! Bello. Hello, szia! Na, mi van? Nem nektek akartam köszönni. Nem. Csak úgy mondom, hogy hello, Bello. Akkor menjünk a fenébe. Akkor mi is akartam. 85-ös csornai bevezetőn a vasúti átjáró után mérik a Győr felől érkezőket. Kereszt apu küldte nekünk, köszönjük szépen. Az M2-esen Pest felé a Gödi lehajtó után 5 autó ütközött, már van torlódás, puszi. Nektek, Viki, M2-esen baleset, így van, ez a 22-es, 25-ös kilométernél van Budapest felé. Ezt is SMS-ben kaptuk. Aztán az M1-es autópályán a 132-133-os kilométer között a középső elválasztó sávból két kamerával mérik mindkét irányban a Budapest felé és a Nagykörözs felé a haladók sebességét is. Buzos Jani üzente nekünk. Az Árpád híd budai oldalán újra működik a lámpa, Kopi küldte, valamint baleset történt a Váci Dózsa kereszteződésében. Ott is elég nagy a dugó. Mindenki menjen egy picit lassabban. 2A matrica kontroll Vác felé, utána 6-os baleset. Oh. Jön a front, érzitek? Azonnal több baleset. Ma este ugye hidegfront éri el hazánkat, illetve pontosan nem is este, én 2-3 körül már. Már most az applikációm szakadó esőt mond. Meg is lesz. Az nem jó. Az nem. De holnap már kevesebb eső, vasárnap pedig, amikor majd a Klassz FM elitje, a sztárok futni fognak, plusz én. Hányszor mondod ezt még, ezt a futást? Ez sok, mikor futok? Vasárnap? Még holnap is. Óránként elmondod. De jó, hogy sokszor. Egyébként miért mondod el óránként, hogy futok, vagy hogy, igen, hogy a hogy célért, vagy hogy szurkoljanak? Vagy meg aki fut, miért? Az ott lesz, aki nem fut, az úgyse. Tehát, hogy mi? Azért mondom el, mert viszonylag kevés az esély annak, hogy valaki 4 órán keresztül folyamatosan hallgassa a műsort. Hogyha pedig azokat nem érem, mik mondjuk 8 és 9 között azt én értem, a műsort, értem, de hogyha én ott vagyok, ha futok, úgyis ott vagyok, és látlak, igen? Titek. Ha nem futok ott, úgyse vagyok ott. Aha. De ki mehet szurkolni, és ha jön, nem szól, érted, részt, hogy vasárnap lesz pedig ez a... Én ja. Egyáltalán nem vagyok biztos abban, hogy a nevezéseket lezárták már. Azt hiszem, hogy a félmaratonok tekintetében igen, mert ott volt jelentkezési limit, de szerintem a 7 meg 10 kilométeres távokra, meg az ennél rövidebbekre, ilyen más családi programokra még oda lehet érni.
Tehát családi futás is van? Hát persze, mennyivel. Meg most nagyon sokszor látom, hogy babakocsival futnak. Olyan szám is van, hogy lehet babakocsival futni? Azt látom. Fú, de az nagyon kemény. A babakocsis futók nagyon kemények. Nagyon durva. Ezek ugyan speciális babakocsik, tehát hogy azért lehetek viszonylag temposan tolni őket. Ezekben van ilyenkor baba, vagy itt a van, van. Igen? Nem, csak a babakocsi. Nem értem, hogy mi a cél. Tehát, hogy én se értettem, hogy miért nem bevásárolok. Jobban alszik a gyerek, tudod? Jobban alszik a gyerek, erősebb leszek tőle, akkor miért nem tolok egy babakocsi zsákkal, vagy a babának is jó, nekem is jó? A babának is jó, meg sok esetben ezek sérült gyermekek, akiknek ez egy közösségi program, egy élmény. Akik elfutnak. Igen. Mert volt a Margit szigeten, és mindenki babakocsival futott. De gondolom nem minden gyerek sérült, hanem nem mindegyik, vannak köztük egészségesek. Ez egy új trend, a babakocsival futás, ezt egy éve nem láttad. Hozzászokik a gyerek a mozgáshoz, már látja, érzi, csecsemő korában is, és később ő is sportos ennek, lesz. Így van, ennek nagyon sok pozitív hozadéka van, például a kismamák. Úgy szeretem Feri, hogy ezeket az áltudományos ilyen félmegfejtését úgy lövöd be, hozzászok egyik a gyerek, nem, és később bebizonyították, hogy ő is sokkal sportosabb lesz. Egy hónapos gyerekkel, ha futnak, ő aztán tényleg sok minden emlékszik. Ez nem fél, ez egy tökéletes megfejtés. Ez egy nagyon tudományos okfejtés. Tehát, hogy az anya ne tunyuljon otthon, mert semmi dolga nincs úgyse a babával. Nagyon sok kismama van, aki egyébként panaszkodik arra, hogy a gyerek mellett nem nagyon tud sportolni, nem tudod mozogni. Nekik például, vagy nekik is ez egy de miért nem futottak két éve? Két éves volt gyerek, anya, babakocsi. Mert érted, fejlődik a világ, érted? Mert lépegetnek. Miben fejlődött, hogy kerék lett a babakocsi? Tudod, miért nem futott két évvel ezelőtt? Mert még nem volt gyerek. Ezek speckóbb babakocsik, tehát hogy ezért sok babakocsi nem alkalmas arra, hogy hosszú kilométereken keresztül tolják, zögykölődjenek, stb. Ezek ilyen masszív a konstrukciók. És a legmegdöbbentőbb ebben az, amikor én képeket látok arról, hogy például a kékes csúcsfutás, ami ugye arról szól, hogy a kékes tetőre kell fel. Na, azt nem mondod, hogy oda is babakocsi. Oda is babakocsival. Azért mondom, keményebb babakocsival keményebb futni. Tehát, hogy le a kalappal előttük, én sokszor mondom azt, hogy az ultrafutók a csúcsok, nem, a babakocsival futók. De a csúcsok. Akkor ez egy ugyanolyan divat hullám, én értem, hogy jó, és nem ártasz vele, sőt sportolsz, de két éve senki nem futott babakocsival, tehát ez egy hullám, amit persze. Te most meglovagolsz, hogy most Amerikában futottak, most már itt is futnak, most mindenki babakocsival fut, uh-huh. Jövőre majd malaccal futok, vagy mit tudom én, nem tudom. Kutyával, bár, tehát ez egy hullám, amit most mindenki csinál, hogy elkezd babakocsival futni, nem? Ez egy divat hullám. Ez egy értelmes divat, nem olyan, mint mondjuk a piros mellény. Ja, bocs, Feri, ne arra, nem, az most ez tényleg csak volt. A legolyas, amikor az ember nem számít rá, Feri már elkezdett esemesni, és azon a gyomrost. Ne, ezt de jó, hogy nem tőlem jött. Feri érzékeny erre a mellényre. Jó, azért szeretem, amikor megmutatod az igazi semmi arcodat. Nincs futtak a Klassz FM sztárok és én, és a következő pillanatban megvillan azért az igazi János, igen. Feri, mamul. Gyomros. Hát csak odáig érsz föl, ugye áll, azt nem tudsz adni. Hát, így van. Ezt szeretem. De ne röhögél ott oldal. Ringbe. Balsarok, jobbsarok. Nem, tudod, hogy visszavontam. Érted, mert nagyon jól a pitbull is apró, de mindig tökre megy. Figyeljetek, nem csak más kell osztani egymást, és azt, hogy én osztalak bennetek, ez már mindenki megszokta. Ti is kicsit nyugodtan osszátok egymást. Ne az, hogy mindig ti, akik mennybe mentek, bali a rohadék, tessék nyugodtan egymást is kicsit néha sorozni. A sztárok és én, meg a babakocsival futók, meg a nem tudom én, meg a szemétnál, akkor kicsit mutassátok meg, hogy ez ti is tudja, helyes. Ez nagyon jó vonal, amikor az igazi arcotokat látják. Ez! Az igazi arcot. Nem a sztárok és én, meg a babakocsival futás, jó, persze. Miért nem futsz babakocsival? Most nincs olyan korú gyerek. Ahogy meg lesz, már megyek is. Egyébként te most újra futsz, miért nem indulsz el? Mert nem futok még, majd most fogok. Mert ő múltjéba szeretné mindent a háttérbe csinálni, aztán előjönni egy alkalmas pillanatban így egy két oldalas anyaggal a bestben. Ez a veszély! Akkor kezdjük el tízig nagyon durván hosszani egymást. Tedd fel a kezed, Feri, ez egy visszavágás volt a Janitól. De tényleg most te megint titokban futsz? Vagy nem. Most nem futsz? Nem, még nem kell, most még csak bringázom. Kertek de... alatt állat. Nem, most még várom a jó időt. Én ilyen hidegben, most már nincs hideg, jó tudom, 28 fok volt tegnap, de majd most újra kezdjük. Most újra kezded. Aha. És látjuk majd a nőklapjában? Nem láttam. Nem, annyira már nem érdekes, Feri, a Szabadföldben. Az megy. Ja, most, tényleg. Most annak a na, jó van, akkor. Ez a beszéd, gyerekek. Én ezt a hangnevet szeretem. Ez az őszintén osszuk egymást. Így van. Na, jól van. Egy érdekes kísérletet szeretnék rajtatok végrehajtani. Csak aztán nehogy rámenjen jövőre a Csabai Kolbászfest műsorvezetése. Azt nem fog rámenni. Slangferit már nem fogják soha írni. Nem megy rá. Ledobsz egy tízes, már nem leszel hiteles, tényleg. Akkor már nem akkor hívnak. Még 100 fölött vagyok, csak szólok, srácok. Aztán a tízessel. Na gyerekek, láttam egy érdekes trükköt, hogy lehet pici gyerekeket elaltatni, és ti már ezen túl vagytok.
de én nagyon hiszek benne. És ki akarom próbálni, ezért most először, mielőtt én hazamennék és kipróbálnám, leteszteljük rajtatok, illetve hallgatókat. Nem vagyok álmos. A dolog arról szól, hogy akinek fiatal gyermeke van mondjuk egy évig bezárólag, az állítólag egy percen belül el tudja altatni a saját gyerekét. És a YouTube-ot ellepték azok a videók, amik arról árulkodnak, hogy nem kell más a gyors altatáshoz, mint hogy maga a gyerek. Az nem baj, ha van, igen. Nem baj, ha ott van, minden este üvölt, nehéz az altatást, tételezzük föl. És egy darab zsebkendő. Egy darab zsebkendő, amivel ha egy bizonyos szabályos mozdulat sort hajtasz végre, akkor a te gyerekedet állítólagosan egy perc alatt el tudod altatni. Én ezt ma kipróbálom. Aha. De már profin akarsz hazamenni. De már úgy akarok hazamenni, hogy már a hallgatók megmutatták, hogy ez valóban működik, vagy nem, és kipróbáltuk. Itt van a zsebkendő. Aha. Mi kell hozzá még? Kitalálom, egy gyerek. Hármunk közül nyilván van egy valaki, aki még mindig csecsemőkorban van, és nem csak a külseje alapján. Ez János. Aha. Feküdj ide a térdemre. Mert már megyek is. Ugyanis a videó arról árulkodik, hogy állítólag, és ezt tudományosan próbálják bizonyítani, hogy milyennek az oka, ha te többször a zsebkendőt a gyerek arcára finoman ráteríted és végighúzod rajta, aha, mindig a homlokát dúlsz, és üvölteni fog, mint az ember. De pici a baba, tehát nem arról van szó, hogy Józsika 8 éves is próbálod így állítani. Aludj már, te büdös kölök, aludj már, és zsebkendővel legyezed. Tehát mondjuk 6 hónapos, 1 éves, 3 hónapos. Akkor a homlokától indítva, egy mozdulattal végighúzva, többször valami olyan hatást generál a gyerekben, az agyában, nem tudom, hogy először lecsukja a szemét, elkezd elbágyadni, tehát olyan, mint a kicsit így megbabonáznád a saját gyerekedet, vagy mint a hipnózisba esne. Egy amerikai anyuka ezt feltöltötte, és a gyerek ott a videón tényleg egy perc alatt elalszik, aztán további több száz videó került fel az internetre azon szülőktől, akiknél ez tényleg működik, aha, nyilván már van a másik oldal, akiknél ez nem működött. És kell valamit mondanod közben? Tehát semmit nem csinál az anyuka. Nem. Énekelj már legalább a gyereknek. A videó arról szól, hogy hogyan altasd el a gyerekedet kevesebb, mint egy perc alatt, ez a videó címe angolul, és hát akinek ilyen korú gyereke van, az tudja, hogy azért ez egy nagy szenvedés is tud lenni. Azt. Üvölt, levezeti a napi stresszt, sír, nehezen alszik el, leteszed, már len van a feje, meg volt ez neked, Feri, len van a feje, még nem sír. Nem, nálunk rendesen aludt mind a két gyerek. Elfelejtem mindig, hogy ti vagytok a tökéletes család, és veletek mindig minden rendben van. Fogja elfelejtem, hogy nem tudok olyat kérdezni, ami nálatok ne lett volna rendben. De van egy csomó minden, de biztos, hogy volt ilyen. Drága hallgató. Béka fogta a gyereket, tette le csendben, nehogy felkeljen, te már hátulról rátámaszkodtál a béklére. Abban reménykedve, hogy... Igen, csak ilyenkor előtte mi odaadtuk a pálinkás kenyeret, tudod? Ja, mondjuk az is igaz, és a mágteát. Akkor a hallgatóknak mondom, drága hallgatók, ti biztos ismeritek azt az érzést, teszed le a gyerek fejét, halkan csúsztatod ki a kezedet a gyerek feje alól, fölegyenesed, kimennél, és koppal egyet a betonon. És ahogy nyomod le a kilincset, és azt hiszed, hogy ez lesz egy fél órád este abban a pillanatban, ott jön az üvöltés. Visszamész, beteszed a fejed alá, megint leteszed, elalszik, kihúzod a kezed, és megint üvölt. Hát akinek nehezen alvó vagy elalvó gyereke van, az tudja, hogy azért ezért rémrám tud lenni. Gyere ide. Jó, de én rossz voltam előtte, el is kell fenekelni. Na, megyek. Adj, gyere ide. Csak kíváncsi vagyok az érzésre. Jó. Hogy mit érzel? Nem kell csepegtetni rá valamit? Illóolajat? Vagy mire gondolsz? Még ilyen levendula olajat? Vagy nem tudom. Feküdj a térdére, ne? Miért fekszel a térdemre? Mennyire? Feküdjél oda. Miért lenne már beteg? Hát feküdj a térdemre. Feküdj a térdemre. Én a katonaság volt, a bárhol és bármikor el tudok aludni, csak mondom. Jaj, de jó. Drága hallgatók, ha valakinél van most otthon egy két hónapos gyerek, hívja már föl az Annát, hogy adásba tudjuk kapcsolni, hogy ezt egy igazi gyereken is kipróbáljuk. Jó, két hónapos, hat hónapos, ébren legyen, éber legyen, és legyen egy zsebkendő nálatok. Telefonáljatok már be, jó? Na, Jani, ne cumizz. Feküdj le. Most nézd majd videót, ez nem baj, hogy én nem portorikói vagyok. Lehet, hogy a portorikói gyerekek vagy neki. Na, úgy. Aha. Mondd el, hogy mit érzel. Egyelőre rohadtul nyom a karfa. Feküdj az ölembe. Feküdj már oda. Jaj, te kicsi boba, hát jön apához, hát nézd. Na figyelj, fogom a zsebkendőt, és a videó azt mondja, hogy így végighúzott többször. Simogat. Balázs. Balázs anyuka alulról fogja a gyerek fejét, tartja. És húzom végig. És húzom. Valami? Tényleg álomba ringat? Hm? Az égig érő passzúj. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy nagyon nagy farkú legény.
Na? Semmi. Nem tudok valahogyni. Semmi? Nem. Semmit nem érzel. Ez egy felnőtteken nem működik. A nagyfarok fölhúzta. Jó, hát nálunk alternatív végigérő passz, hogy mindig beteszek valami izgalmat a mesébe. Jó, éreztél valamit? Egyébként nagyon kellemes. Igen, tehát, hogy, jó? Hogy igen, hogy tök kellemes, hogy így végig siklik a szememet. Szerintem ez nagyon hasonlít arra a módszerre, amit szerintem a magyar anyák is. Magyar anyának magyar módszer! Alkalmaznak ez a szemhéj simogatás. Aha, szerintem ez aha. Egy picit hasonlítana, nem? Mert amikor simogatod a gyereknek a szemhéját, akkor egyrészt nem tudja kinyitni. Igen, tudod? Tehát előbb-utóbb ugye előbb is alszik. Előbb-utóbb ugye kénytelen elaludni, mert nem lát semmit. És elkezd egy finoman cirogatni, mi ezt alkalmaztuk, és nálunk bevált. Tehát nálatok ez működött. Nálunk ez aha. Működött. Jó, Ákos már jön, mert náluk is nehéz az altatás, tehát már érdekel a videó. Mi? Lehetetlen egyébként, tényleg megnézitek, keresetek rá, döbbenetes, a gyerek kicsit pislog, nem érti, meglepődik, fél perc múlva elámosodik, 40 másodperc múlva alszik. Na, nézzük akkor meg ezt egy csecsemőn, jó? Van egy éber sokat síró rosszavú 4 hónaposom, írja Ancsa, akár őt is visszahívhatjuk, de ha van egy hallgatónk, akinél most ott van egy pici csecsemő, akkor nézzük már meg tudományos teszt erejéig, hogy ez működhet-e mondjuk. Persze, ha egy gyereknél nem működik, nem biztos, hogy lehet általánosítani, menjen haza mindenki és próbálja ki, akinél van ilyen gyerek. Gondolom, 1-2 éves korban ez már azért nem annyira jó, nem? Ja, videó... 3 évesen a gyerek már visszakérdez, hogy apa. Ez a videó mennyi, egy 1 éves korú gyerek van körülbelül? Nem, ez egy 1/2 éves gyerek. Mert? Hát, hogy meddig hát, jó, jaj, már meddig éves jó. Korig. Mert 6 hónap. És textil zsebkendő, vagy papír zsebkendő? Sima egyszerű papír zsebkendő. Papír most láthatom a 7-7-es lányom, hívjatok. Na. Janit máshol kell simogatni, hogy érezzem valamit. Azt azért nem mertem beváltani. A kapcsolatunknak is megvannak a maga határai. Persze, a mosolygos, beleszenderedős módszernek az nem jó. Nálunk az működik például Noelnél, azt nagyon szereti, hogy amikor a szemöldökét így kezd el aludni, akkor a két szemöldökét kicsit így kifelé így húzogatom neki, azt imádja arra azonnal be. Mondjuk ettől már kicsit gábölgy is le. Fölfelé megpödörni. Haja még nincs, de a szemöldöke az 3 méteres, mert nagyon mozírozás hatására kicsit megugrott. De azt például nagyon szereti, de ezt az elpő zsebkendős módszert, ezt nem ismertem. Hát akinél nehezen alvó gyerek van, az tudja, hogy azért az egy nagy csapás az este. Szóval azért az... Nekünk volt egy ilyen altatókönyv, amit anyosomtól kaptunk, és nagyon-nagyon működött. Egy ilyen könyv volt, meg benne egy ilyen kis zenélő gépezet. És egy nyuszi volt rajta, és ezt felhúztuk. És az a zene, az mindig elaltatta a virágot. Azt imádta. Azt imádta. És tökre, marha érdekes egyébként, hogy annyira beépült neki, hogy egy jó pár évvel később előkerült, felhúztuk. És elaludt. És elaludt. És majd 20 éves lesz, felhúzzuk, és elalszik. Igen. Itt van Kinga, hello Kinga, jó reggel, ciao. Jó reggelt kívánok, sziasztok. Mekkora a gyermek? 8 hónapos a gyermekem, Grace, és próbáltam az előbb papír zsebkendővel elaltatni. De most kéne élőbe próbálni, tehát a teszt lényeg az, hogy élőbe lepróbáljuk. Jó, már is. Van papír zsebkendő? Igen, elő van készítve. Nehéz alvó? Vagy nehezen alszik el? Igen, nem a legkönnyebb. A videót meg tudtad nézni, hogy csinálja az anyuka? Igen, be lett bugyolálva a gyermek. Ja, hogy le van kötözve a gyerek? Igen, mintha pólyába lenne. Hát próbálom. Most éppen aludna egyébként? Tehát alvási idő van? Igen, igen, uh-huh. Igen, most aludna, igen. És próbálgatod föntről lefelé húzni finoman? Egy percig kell csinálni a videó szerint. Így van, már el is vette a zsebkendőmet, és bután néz, hogy mit csinálok vele. Mekkora, 8 hónapos? Igen, 8 hónapos. Egyébként nyugodt baba, tehát nem igazán nehéz elaltatni, de azért ilyenkor megpróbáljuk. Hát néz. Semmit nem csinál? Engem néz, hogy mit csinálok vele. Nem érti, hogy az anya mit csinál. Nem, aha. Nem igazán érti. De nem akar elaludni. És már el is forog. Na, nem tudod fixálni a fejét és valahogy. És dörzsöli a szemét. Na, ez az egy simogas. Simogas még. Dörzsöli a szemét, simolgatom. De nem akar aludni. Nem, és megint elveszi a papír zsebkendőt, mint a játéknak fogná föl. Nem szereti akkor, nem szereti ezt a dolgot. Nem igazán. De videót láttad, az megdöbbentő, nem? Igen, és megint dörzsöli a szemét. Igen, megnéztem a videót, hát érdekes, egyből kipróbáltam amúgy utána is, de nem sikerült elaltatnom. Uh-huh. Dörzsöli a szemét folyamatosan egyébként. Akkor elmosodik. Hát akkor nem működik nálatok, aha. Nem működik. Nem mondhatnám, hogy bevált. Igen, nehéz eltatás egyébként? Hát eddig picin aludtál, most már tumisegre próbálkozunk, hát hogyha álmos, akkor természetesen elalszik egyből, de hát az a papír zsebkendő nem úgy tűnik, hogy beválik. Az, hogy cicin alszik el, az nem meglepő, a Jani 45 és cicin alszik el.
Tehát valamivel sose lehet kinőni. Igen. Igen. Azzal kerek, azzal fekszem. Így van. Ha tehetem. És el is vette a papírzsot, és játszik vele már a szájában. Jó, hát akkor nálatok nem. Kíváncsi voltam, hogy működik. Kinga, köszi. Én köszönöm. Sziasztok. Kusszíjuk, Grétát. Hello. Ciao, hello, hello. Hello. Pedig biztos, hogy sok anya remegő kézzel indított ezt a videót, hogy hát, ha végre van egy módszer, ami működik. Hogy hát, ha el tudod altatni, igen, és megúszod ezt az egész tortúrát, ami van egyébként. Nem? Vagy nagyon szerencsés vagy, és jól alszik, vagy baromi nehezen. Tehát középút szerintem nincs. Na, van egy 3 hónapos gyerekünk. Kati, hello! Hello! Húzogatod? Igen, igen, de elkezdett vele játszani. Ha valaki csak ezt az egy mondatot hallja, az egy kellemes konstelláció egyébként. Inkább jobban fölébredt tőle. Aha, tehát nem láttad rajta a bebárgyulás jelenet. Nem, de az a szemöldökös módszer az nálunk is bejön, amit mondtál. Ugye, hogy azt szeretik a gyerekek, ha valahogy húzogatod a szemöldökét. Igen. És nem alszik? Hát nem. Finoman ott föntről lefele húzod a zsebkendőt. Igen, igen, többször, és így elkezdett nevetni. Aha. Tetszett neki azért, de nem aludt el tőle. Uh-huh. Nehéz altatás egyébként? Nem. Na jó, hát akkor aztán a gyerekek kettőből kettő, akkor ez nem. Inkább hazamegyek, én ezt kipróbálom. Hát majd én megpróbálom este is azért, de eddig nem sikerült. Hm. Mikor kelt a gyerek, az sem minden. Ugye? 8 perc. Egy negyed órája, akkor hiába. Nem, fél 8. Fél 8-kor. Hát akkor pedig időszerű lesz, igen, 3 hónapos, igen, akkor lassan újabb alvás jön, igen. Igen. Jól van. Kati, egy gyerek van, ő az első? Igen, igen, igen. Na és hogy bírjátok? Hát kicsit nehezebb. Nehéz azért, az első pláne nehéz, a másodikból már rutinból nyomja az ember, nem? Hát nem tudom, hogy lesz. Fáradt vagy nagyon? Nagyon, igen. Sokat kell éjszaka? Hát nem, olyan egyszer-kétszer, de azért nappal elég sokat kell vele foglalkozni. Egyszer föl kell 3 hónaposan, azért szerintem még nem menj a Dunának. Isteni szerencse. 2,5 évig a Benni 3 óránként kelt. Nem evett, csak föl volt, kelt, igen. Nem, ő nem, ez végig aluszta az éjszakát, csak enni kell fel. Ez? Hát akkor. Akkor mi a gond? Hát mi a baj? Ja, hogy nappal melós. Igen, igen, igen. Semmi, még 3 év és elmegy óviba. Úristen. Te kicsit ki vagy azért? Hát igen, kicsit igen. Másra számítottál? Hát nem, csak azért így a gyakorlatban így azért fárasztó. Nagyon nagy mellé. És az állandó jelenlét, persze, tehát nem nincs így, mert amikor meg ő alszik, akkor csinálod a többit, ugye? Ami belejár, mosogatsz, pelenka, teregetsz, tehát hogy nincs megállás, persze. Kemény, kemény meló. Kitartás, Kati, köszi! Én is köszi, hello! Ciao, hello, hello! Na jó, azért megnézem hétvégén. Hétfőn kikérdezünk, hogy melyikötök aludt el. Adjuk ki ezt is a KSH-nak, mert ez a két ember ez nem volt reprezentatív. Ez nem, igen. Jövő mindjárt mutatjuk a nap legjobb pillanatait, hogy miről is beszéltünk, ugye egy pici szünet után mutatjuk a Star Wars promót, mert hogy lejátszottuk, és hát azóta sírunk a gyönyörtől, ugye? Valamint hallgatóinkat kértük arra, hogy írják meg nekünk, hogy náluk az apuka tud-e durvában bulizni, vagy pedig az anyuka, mert hogy egy amerikai asszony, illetve mondom, hogy is asszony, amerikai fiatal anya, így van, meghívta a gyerekeit magához bulizni, aztán ráment a barátnője egyik fiú barátjára. 5 évet kapott. Egyébként mi például ugye kértük hallgatóinkat, hogy írják meg, anya vagy apa tud durvában bulizni. Jövünk mindjárt, tehát egy pici szünet után a nap legjobb pillanatai van. 3:10 lesz pontosan 1 perc múlva, szép reggelt kívánunk mindenkinek, mutatjuk a nap legjobb pillanatait. Star Wars előzetes, hát ugye tegnap megjelent, és belenéztünk. Hát halálra izgultuk magunkat. Halálra! Ez kiderül majd, igen, a nap legjobb pillanataiból, hogy mennyire izgultunk. Mi ugye ezt nagyon szeretjük, Feri talán kicsit kevésbé, és feltette azokat a kérdéseket, amit egyébként minden kevésbé Star Wars rajongó feltesz, hogy nagyon csúnyán mondjam, hogy ki az a Darth Vader, meg mi az a hang, meg ki az a Luke, ugye? Hát mi próbáltuk átadni magunkat az élvezetnek. Laikus, de fontos kérdéseket. Igen. Feri pedig közben folyamatosan kérdezett. Egyszer mertem csak. Na. Viszont az előzetes szenzációs, az elképesztő. És egy amerikai nőt lecsuktak azért, mert hogy tartott egy házi bulit a lányának, csak közben lecsapta a lánya egyik barátját más valaki kezéről, finoman elvonultak a WC-be, és ott mulatták az időt, 5 évet is kaphat. És arról beszélgettünk, illetve pontosabban arra kértük hallgatóinkat, hogy írják meg nekünk, hogy ki náluk a nagyobb parti animál, az apa vagy az anya, vagy esetleg a nagyszülők, és mit csinálnak a szülők, nagyszülők egy-egy buliban. Hát érdekes SMS-eket kaptuk. Ilyenkor egyébként a srácnak nincsen büntetőjogi felelőssége? Tehát ő neki nem kéne a fiatalkorúak nevelőintézetébe bevonulnia, hiszen ment ezzel a hölgyel.
Nem? 17 évesen elkaptál egy 32 évest? Hát itt azért mindig szerintem azt tereli a felelősség, aki ugye a kiskorúval. Hát ott Amerikában 21. De nyilván erősen tiltakozott. A fiú? A biztos vagyok benne. Igen. És erőszak áldozatává vált. Aha. Stifler mamája berángatta finoman a budiban. Igen. Na, ezekről beszélgetünk ma reggel, ezeket most újra megmutatjuk. Hát aki még nem látta, nézze meg. Csúj. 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 Hm. Ah, és az erőről beszél, hogy ugye átjárta az egész családot, meg volt mindenkinek, és most már neki. Meg volt mindenki. Igen, mindenki. Mindenki az apjának, neki, a testvérének, ugye, és most már a fiának is. Aha. Hello, Csabi, jó reggel. Csumi. Csumi. Láttad a Star Wars trailert? A 70 éves Hunt és az 1000 éves Solo. Én annak idején elmentem a mozdiba, megnéztem a Star Wars 1-et, és azóta nem érdekel. Tehát nekem nem jött be. Nem kötött engem le. Nekem én a Ferivel vagyok. Vannak másik fajta emberek, akiknek nem ugyanaz jelent boldogságot. A Szóljon a Rock című AC/DC film ugyanabban az időben ment, az engem mind a mai napig. A Hair, a Jézus Krisztus Supersztár abban az időszakban jött. Nekem ugyanaz. Érted? Tehát nekem ugyanabban az időben láttam. Ehhez képest a Star Wars nekem... Biztos én voltam a hülye hozzá, tehát én nem értettem. Hm. Mit nem értettem, hogy bonyolult volt? Igen. Hát, hogy nem repkednek a égen a repülők. Hogy mit lehet azon szeretni, hogy műanyag volt nekem. Te most gondoltad, hogy a Csabi ennyire primitív? Atya, hogy is. Hallod? De most nekem... Hát ezzel most ki vagyok. Hát most ne is ajánljál itt dalokat. Jó. Hát ez komolyan. És az újakat se a régi, semmi? Ne, az volt hát, az egyet. Az egyet nem kaptál, az szerintem elengedte a többit is. De az a 4 volt, nem az 1 volt. Már hogy az első rész, hogy ez a negyedik. Na hát, és akkor még az is. Amíg ráadásul ezzel is összezavartam. Ott ültél a moziba, 78 vagy. Nézd már, hogy 4-es az 1-es. Azt értem, hogy országút a pokolba. Na, hát az megvan. Na, hívjuk gyorsan a hallgatóját. Nem, remélem azért értik a hallgatóim. Szeretsz. Rázza őket a hideg. Morning show. Az bizony. Jó reggelt. Hello. Sziasztok, jó reggelt. Hello István. Sziasztok, jó reggelt. 4000-szer voltál már a nap hallgatója. Már az SMS, az ezt telefonszámodat megismerem. Oké, rendben. Ugye, jól mondom? Budakeszi? Igen, így van. Hm. Így van. Szegről végről rokonok vagytok a Lacival? Ami szerkesztőnk. Mindig írsz, sokat írsz, én ennek örülök, csak annyiszor voltál már a nap hallgatója, de most is te vagy, nem baj. De te vagy az, aki az anyósos SMS-t írtad, hogy striptizel a haveroknak az anyós, és beígérte egy vizes fürdő. Durva volt. Durva volt? Jó, nagyon. Hát én azért küldtem a papát, hogy hátra mondom, összebalhéznak, ott a banyától megszabadulok, de hát nem jött össze. És mert még az öreg is beszállt a buliba. És striptizelt a mama, tényleg? Igen, ez szábogyiba. És utána vizes fürdőt ígért annak a srácnak, aki erős hát izgalmi állapotban. Hát igen, közösen, mert ahol voltak, a buliba, ott volt egy medence. Ez szeptember elején volt, 2 éve, és akkor ugye megígérte, hogy akinek először lássa, hogy a fénykardja feláll, azzal megyen a medencébe, ruhan nélkül fürödni. Mama nem viccel. Nagy természetű. Mama szereti az életet, így van. István, te vagy a naphallgatója, küldünk neked egy jó kis ajándékcsomagot, ezért a történetért, amit elmeséltél nekünk. Jó, SMS-ben. Köszönöm. Jó, köszi, hogy minket hallgatsz. A közlekedési híreidet is küld továbbra, és köszönjük. Ciao. Hello. Hello. Mi a recept? János kért, és kérésen meghallgatásra talált, azt mondta, hogy legyen krumplis tészta, és tojás leve, na az egyiket megcsináltam, ugye grenadír mars lesz, ezt így is hívjuk, meg gránátos kocka. Utána néztem, egyébként osztrák-magyar monarhiából származik a neve, az ottani gránátosokat, akik ilyen befőttes üvegbe rakott puskaporos eleggyel robbantották föl az ellenséget. Őket ugye gránátosnak hívtak, és ezt kajálták. Hát nem tudom, hogy mennyire szerették, vagy olcsó, nem. De laktató. Olcsó, laktató. Kaja. Ez volt, azért én egy jó fasírtot rádobtam, ami nem olajban sül, hanem a tiédre nem teszed. Igen. Tiszta, ez a te variáció. Így van, ez egy olyan, ami nem olajban sült, hogy Gábor se kapjon szívinfarktust, ha véletlenül hallgatja, hanem ilyen roston, de egy serpenyőben is meg lehet csinálni. Király. Jó, úgyhogy ez van. Tehát azt mondta Jani, hogy mit vacilálok állandóan, tök egyszerű kaja kell, krumplis tészta. Itt van, tessék. Krumplis tészta fasírozott. Az lesz, krumplis igen. Krumplis tészta és tojásleves, én szerintem mindenkinek mond valamit. Egyébként igen, vagy gyűlölted, vagy imádtad. Itt a... De jól is meg lehet csinálni. Ez érdekes összetett, krumplis tészta fasírozott, ezt még így nem ismertem. Lehet. De megkóstoljuk. Megkóstoljuk. Fönn van? Fönn. Fönn van. Hát, illetve
Fotóban minden együtt főzétek, megpróbáljátok ki. Biztos, hogy fincsi. Csabi, milyenek a zenék, remekek? A krumplis tésztát adom a Star Wars-szal ellentétben. És hozok egy vadi új Rúzsa Magdi dalt. Pont az a címe, hogy április, és valószínűleg egy időjárás jelentés van benne. Nem, egyébként tök érdekes ez a keserédes hangulat, ezt ismeritek, ugye? Igen. És arról énekel benne, hogy mennyire szereti azt, amit lát, ha mondjuk éppen egy férfi áll vele szemben, és hogy vajon milyen lesz ugyanez 20 év múlva? Hát, kicsit az ugyanaz az áprilisi érzés. Na, érdekes felvetés egy dalban. Hallgassátok meg, mert nagyon klassz. Meghallgatjuk. És ez még utoljára. Chewie. We're home. De szépen mondja már, csúj. Egy perc, pontosan 10 óra, Csabi jön a kiválság műsora, mi pedig jövünk hétfőn 6-kor. Nagy kalappal lejtek a futásra. Köszönjük szépen, vasárnap ugye a Klassz FM sztárjai és én hajt hozzának az ügyesítvány. Egy perc, már 10 óra, jövünk hétfőn 6-kor. Szevasztok! Ciao, ciao. Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amely